Akkor elkezdjük. Nagyon nagy szeretettel köszöntök mindenkit a Friedrich Ebert Stiftung nevében. Én Németh Edith vagyok, és immáron 31 éve dolgozom a Friedrich Ebert Stiftung budapesti irodájában, mint tudományos munkatárs, akinek a feladatköréhez tartozik a szakszervezetekkel való együttműködés, illetve minden, ami a munkavilágához tartozó kérdéskör. Nagyon örülök, hogy ma itt Miskolcon együtt gondolkodhatunk a nők reprodukciós egészségének védelméről, és ezen belül is az eléggé tabuizált menstruáció és menstruációs szabadságról. Nagyon örülök, hogy Miskolcon lehetek, és nagy szeretettel köszöntöm Bruckberger professzort is itt köreinkben, ugyanis utoljára szerintem professzor úr születésnapján jártam itt ebben a teremben utoljára, úgyhogy nagyon örülök, hogy újra találkoztatunk, és itt lehetünk, és hogy eljöttél hozzánk erre a rendezvényre. Nagyon örülök annak is, hogy a Szakszervezetek Együttműködési Fóruma felkarolta ezt a témát, hozzám tőlük jutott el, hogy rendezzünk közösen itt a Miskolci Egyetemen a tanszékkel erről egy közös eseményt, hiszen eléggé tabuizált témát találtak, és nagyon örülök annak, hogy a tanszéken foglalkoznak ezzel a témával, hiszen nincs benne egyáltalán ez a téma sem a diskurzusban, sem pedig a közpolitikai döntésekben, annak ellenére, hogy a nők jelentős részét érinti, és elég sok kihívást is jelent. Az, hogy a szakszervezeteknek ebben milyen szerepe van, az szerintem vitathatatlan, és a közszférában meg különös jelentőséggel is bír, hiszen a munkavállalók túlnyomó része nő az általuk képviselt ágazatokban és szektorokban, és az ő szerepük vitathatatlan abban, hogy ez a téma elkerüljön a munkahelyi szintekre, beépüljön a kollektív tárgyalásokba, illetve a munkahelyi szabályozásokban. Az elmúlt években a nemzetközi szinten is erősödött a diskurzus ezen a téren. Németországban is egyre több civil szervezet ismerte föl, hogy ez nem szimplán egy egészségügyi kérdés, hanem munkaerőpiaci kérdés is, amivel foglalkozni kell, és be kell építeni a közpolitikai döntésekbe, illetve a munkaügyi szabályozásokban. Ugye én nagyon köszönöm a 3 előadónknak, hogy segítenek ma nekünk még tágabb teret nyújtani ebben a témában, és nagyon bízom abban, hogy egy közös olyan gondolkodás, eszmecsere zajlik majd itt, ami később konkrét helyzetekben, konkrét munkahelyi szabályozásokban tud megjelenni. Én nagyon kíváncsian várom az előadásokat. Én személy szerint is viszonylag keveset tudok erről a témáról, és nagyon bízom abban, hogy folytatjuk még ezt a témát, és akár kibővítve a nőket érintő egyéb területekre is, ami a munkaerőpiacon és a munkavilágában jelen van. Úgyhogy kívánok mindannyiunknak eredményes tanácskozást, és örülök, hogy itt lehetek. Köszönöm. Köszönöm szépen. Engedjék meg, hogy én is köszöntsem a résztvevőket. Gosztonyi Gábor vagyok, a Szakszervezetek Együttműködési Fórumának egyik alelnöke, és azért én állok itt, mert én felelek itt a szervezési ügyekért. Kérdés az, hogy miért most vagyunk itt, és miért ilyen témában. Egy részét ezt Edith már érintette, de hát ugye mégiscsak vasárnap nemzetközi nőnap lesz, és ez most már egyre kevésbé ismert, hogy ezt a nőnapot, ezt bizony a szakszervezetnek köszönhetjük, és akkor, amikor ez kialakult és elkezdődött, akkor nyilván nem ez a hervatvirág száraz szendvics szindróma volt, veregessük meg a hölgyek vállát, aztán utána menjen mindenki a dolgára effektus. Ez ugye a II. Világháború után alakult ez ki. Előtte kőkeményen itt a női
jogok voltak előtérben. Úgyhogy most is egy olyan témához nyúltunk, ami ugye azt gondolom, hogy hiánypótló, tehát sokat nem beszélünk róla. A menetrend ez úgy fog kinézni, hogy hallunk 3 rövid vitaindító előadást, és utána lesz egy bármennyire hihetetlen, de kerekasztal beszélgetés. Úgyhogy én szeretném bemutatni az előadókat. Ugye, az első előadó Szűcs Viktor lesz, aki a Bölcsődei Dolgozók Demokratikus Szakszervezetének az elnöke, egyébként pedig a SZEV-ben alelnök társam. A másik következő előadó, ugye ő Solymos Szekeres Bernadett, aki egyébként a Miskolc Egyetemi Jogtudományi Kar munkaügyi tanszékének docense, ha jól tudom. És a harmadik előadó Mélypataki Gábor, aki szintén ugyanott dolgozik, és ahogy láthatják, igyekeztünk úgy megoldani a dolgot, hogy mi így hozzuk a 2/3, tehát itt most nem az lesz, hogy férfiak fognak elmélkedni, bölcselkedni a hölgyek különböző jogairól és problémáiról, hanem azt gondoltuk, hogy ez úgy jó, hogyha a hölgyeket is bevonjuk. Úgyhogy én még egyszer köszönöm szépen, hogy itt vannak, és akkor Viktória, én átadom neked a szót. Köszönöm szépen. Én is nagyon sok szeretettel köszöntök mindenkit. Kicsit zavarban érzem magam, mert megszoktam, hogy idősebb kollégák előtt kell beszéljek, és most megfordult a kórfa, hogy így mondom, mert sokkal több a fiatal, aminek így egyébként kifejezetten örülök, mert hogy mindig a fiatalok viszik a jövőt, és az innováció náluk van, és hogyha van egy új téma, és azt gondolom, hogy ez egy új téma, akkor a fiataloknak van idejük, kifutásuk, belásni magukat a témában, és fejleszteni annak érdekében, hogy a társadalomnak jobb legyen. Ahogy Gábor bemutatott, ugye én főállásban a Bölcsődei Dolgozók Demokratikus Szakszervezetének vagyok az elnöke, és a Szakszervezetek Együttműködési Fórumának az alelnöke. Előbbinek 2008 óta, utóbbinak 2019 óta, úgyhogy én is elég régi motorosnak tekintem már magam, még nem aggastyán korom ellenére ezen a területen. És így belegondolva a sok fiatal hallgatóságba, hogy szakszervezet, egyre nehezebb a fiatalokat bevonzani a szakszervezetbe, úgyhogy így remélem, hogy kaptok a mi érdekképviseleti munkánkból most egy olyan szeletet, ami talán segít a rá eszmélésben, hogy miért fontos az, hogy érdekképviseletek működjenek az országban, és miért fontos azok az ügyek, amelyeket az érdekképviseletek képviselnek, és miért fontos az számunkra a jövőbeni perspektívában, hogy tagokként részt vegyünk ebben a közös munkában és gondolkodásban. Úgyhogy a nőnaphoz kapcsolódva, sok nőt látva, így örülök, hogy nem úgy nézünk ki, mint a magyar kormány általi szoktatási tanácsadó testület, vagy nem is tudom, minek hívták őket, és csak férfiből álltak, hanem egy kicsi más balanszt tudunk biztosítani. Így, még így az előadásom elején, ami rövid lesz, belegondoltam, amikor felkészültem, hogy szakszervezeti vezetőként a saját bölcsődei területemtől nagyon sokszor kapok megkeresést fiatal kisgyermeknevelőktől, hogy gyermeket szeretne vállalni, és hogy milyen problémát jelent neki az a kitettség, az a veszély, ami a gyerekek ellátásával kapcsolódik az ő mindennapi életéhez. És akkor belementünk ebbe a témába, hogy mégis mire gondol. Hát, hogy sokat betegek a gyerekek, ott a bárányhimlő, a rózsahimlő beviszik, ugyan vannak már oltások, de nem minden szülő oltatja magát. Az ergonómiai kitettség, hogy emelgetni kell a gyerekeket a mindennapokban, és hogyha ő várandós is lesz, akkor meddig tud így dolgozni, mert hogy az ártalmak, az ugye igazán a korai terhességi időszakban tudnak manifestálódni, és ugye ott dől el, hogy megmarad a terhesség, vagy nem marad meg a terhesség, vagy egyáltalán teherbe tud-e valaki esni, anyává tud-e valaki válni.
És én nagyon örülök, hogy Bernadettel összehozott az élet, és megismerhettem az ő tanulmányát és kutatását, ami tulajdonképpen ezt a témát boncolgatja. És így módon mi szakszervezetként, mint a Szakszervezetek Együttműködési Fóruma, mint egy közszféra, mint az egyedüli nagy közszféra konfederáció Magyarországon felkarolta ezt a témát, ugyanis még mi ebben úttörők vagyunk, és így módon első bálózók is, hiszen még Magyarországon nem volt ebben a témában rendezvény, tehát ha valaki rákeres az interneten, akkor csak ezt az egyetlen egyet látja. És ahogy Gábor is említette, ez nem az első, illetve Edith is utalt rá, hogy reméli, hogy fogunk még ezzel a témával foglalkozni. Tehát a mi tervünk az, hogy mindenképpen ebben az évben 2 rendezvény lenne e témában. A második a tisztes munka világnapja köré szerveződne budapesti helyszínnel, a mostani pedig ugye kifejezetten a nőnaphoz kötődve, és itt Miskolcon kerül megrendezésre. Igen. És akkor most tényleg az előadásomra is, hogy picit rátérjek. Ugye azt kaptam meg feladatnak, hogy beszéljek a reprodukciós egészség szerepéről és jelentőségéről a szakszervezetek szempontjából. Ugye mi szakszervezetek, ugye én, amikor belehelyezkedtem ebbe a témába, én azt gondoltam, hogy kulcsfontosságú, jelentőségű témát boncolgatunk. Egyrészt az egyenlőtlenségek csökkentése szempontjából, másrészt a munkahelyen megjelenő pszichoszociális kockázatoknak a szempontjából, illetve kezelése szempontjából, harmadrészt a biztonságos munkavégzés, és az egészséges és biztonságos munkafeltételek rendkívül fontosak a reprodukciós egészség megtartása, illetve biztosítása érdekében. Ugye maga ez az egész, ez a nagy téma, hogy reprodukciós egészség számos alágazatot foglal, vagy számos kapcsolódó témát foglal magába. Az ilyen az egyik a menstruációs szabadság, illetve annak a szabályozása, amiről ma sokat fogunk beszélni, illetve én azt gondolom, hogy ide tartozik a betegségekkel kapcsolatos munkahelyi támogatás, amely mindkettő segíti az esélyegyenlőségnek az előmozdítását. Ha szeretném egy picit bemutatni a szakszervezetek együttműködési, majd mindjárt megnézem, hogy jó fele kalandozok-e, most már igen, összetételét, ugye, mint említettem, közszféráról van szó, és hát mely területeket, mely munkavállalói csoportokat képviseljük mi a SZEV-ben. Ugye ezek jellemzően női szakmák, és igyekeztem a nőiesítést színnel is jelölni a szlájdomon, és kiemeltem az általam is viselt blézerrel, a blézer színével azokat a területeket, amelyek kifejezetten női szakmák. A szociális terület, gondoskodás, egészségügy, a mentés már inkább férfi terület, de ugye az ápolás, vagy most már az orvoslás is egyre jobban kezd női pályává válni. Az oktatás, az szinte teljesen női pálya, alig találni férfi pedagógust, az óvodai szinteken pedig szerintem egy kezen meg tudnám számolni, de bölcsődei területen is így van, hogy van vagy 5 vagy 10 az egész országban férfi kisgyermeknevelő, tehát női szakmákról van szó. Ugye a következő a kultúra, közgyűjtemény, könyvtár és levéltár, így a könyvtárosok vannak női voltukban többségében. Aztán jön az önkormányzati igazgatás és államigazgatás, nem véletlen a színváltása a szavaknak, mert a vezetők általában férfiak, akik az adminisztratív munkát pedig elvégzik nők, akik az igazgatásban dolgoznak. Ugye a hírközlés, média, távközlés az egy vegyes nemi összetételű, ahogy a művészet is. Művészet területe színház, tánc, zeneképző, cirkusz és filmművészet, illetve a tudomány. Tehát ezeket a szakmákat képviselik a Szakszervezetek Együttműködési Fórumában tömörödő szakszervezetek. És így mondom, mivel nagyon sok nőt érint a kérdés, azt gondoltuk, hogy ide hozzuk. De szeretném hozzátenni, hogy a saját véleményem szerint a munkatörvénykönyv az iparvilága még legalább olyan fontos, mert azért a vegyipar,
meg az új Magyarországon fellendülő akkumulátorgyártóipar számos olyan veszélyt rejteget magába, ahol a nők reprodukciós veszélye, illetve kitettsége fennáll, és nagyon keveset, vagy igazából szerintem semmit nem hallani ezen területekről, vagy a kerítésen belül marad. És hát ugye miért női téma? Mert hogy csak nők képesek menstruálni, csak nők képesek gyermeket kihordani biológiailag, és csak nők képesek szoptatni, tehát ilyen módon ugye meghatározott a reprodukció, mint egyetlen egy olyan emberi tevékenység, amely a nemek közt determinált munkamegosztással valósul meg, hogy ilyen szép szakszervezeti fogalmakat is használjak. A mai rendezvényünknek a célja azon túlmenően, hogy úttörő és első rendezvény, egyfajta figyelemkeltés is. Szeretnénk, ha a társadalmi köztudatba, közgondolkodásba bekerülne maga a téma, hiszen minden dolog így indul el, így indulnak el a szabályozások is, hogy van egy probléma, azt feltárják kutatással, jogászok is megvizsgálják, a gyakorlat is, megnézik a termelékenység szempontjából a téma fontosságát, és akkor elindul egy diskurzus, amit a végén talán szabályozás követ. Most jelenleg azt tapasztaljuk az országban, hogy a reprodukciós egészség, így a menstruációs szabadság is, vagy a menstruációs kérdések is jellemzően magánügy, tabu téma, akkor foglalkozunk vele, amikor ott vagyunk, és nem sikerül a várandóság. Egyébként az orvostudomány is kifejezetten a reprodukciós oldaláról közelíti meg, az asszisztált reprodukciós oldaláról ezt a témát. És ugye azoknak a baja, akik gyereket szeretnének, miközben ugye egy társadalmi problémával nézünk szembe, és ugye számos olyan kutatás is van a háttérben, majd fogok róla később nagyon röviden beszélni, amikor már akkor találkozunk magával, akár a munkahelyen is, vagy így a magánéletben is a problémával, és keresünk az okokat, amikor nem sikerül a várandóság, amikor vetélés van, amikor már meddőségeről beszélünk, vagy ha születik gyermek, akkor születési rendellenességgel születik meg. Így, és ekkor is azt gondolja mindenki a társadalomban, hogy magánügy, és adott esetben az érintettek is kevésbé beszélnek róla ma itt Magyarországon. Úgyhogy szeretnénk ezen változtatni, amelynek az első állomásán vagyunk tulajdonképpen. És hát azért tudjuk azt, hogy számos körülmény, ártalom vesz minket a mindennapokban is körbe, de hogy szűkebb értelemben vizsgálva a dolgot, a munkakörülmények és a munkakörülmények fontossága. Fontos azt, hogy ezt így kimondjuk és beszéljünk róla, hogy miért fontos az egészséges munkahely a reprodukciós egészség szempontjából. Számos kutatás van, és 1980-as évekbe vezethető vissza, hogy a munkakörülmények igenis felelősek a reprodukciós egészségért, de nem beszélünk róla sem a társadalmi párbeszéd szintjén, helyi, ágazati vagy országos szinten sem, és nincs bent, én azt gondolom, a közgondolkodásban sem, hogy például egy műszakos munkarend, egy folyamatosan változó műszak az embernek a biológiai óráját úgy meg tudja borítani, és a hormonháztartását a nőknek, amely befolyással van az ő reprodukciós egészségére, vagy önmagában egy 8 órás állómunka, vagy hosszú munkahét, a sok túlóra. Ugye most már azért az is felmerül bennem, hogy most úgy mondjuk ebben az európai diskurzusban, hogy a lekapcsolódáshoz való jog, de hogy mindig készen kell lenni, mindig azt érzik a munkavállalók, hogy rendelkezésre kell állni, akár még az online home office-os munkavégzés során is. Ez egy olyan stresszt tud generálni adott esetben az illetőben, ami szintén befolyással lehet a hormonháztartására, és ezáltal az ő reprodukciós képességére. De nézzük meg azokat az ártalmakat, amelyeket már régóta itt vannak velünk, hiszen azért
Én azt gondolom, röntgenen már mindenki volt, és azért tudja, hogy a röntgenes asszisztensnek van egy ilyen kis denzitométere, ami méri a sugárzását, és meg van határozva, hogy ki mennyit dolgozhat ugye abban a területen, és milyen kitettségnek van. Ugye ez egy olyan lépés, ami fontos, és a reprodukció szempontjából is, meg az emberi test egészsége szempontjából is. És ez egy régi téma, de valahol itt úgy érzem, hogy egy picit ettéren így megálltunk, mert hogy mindenfajta más ionizáló sugárzás is van, vagy vegyi anyag, amivel találkozunk a munkavégzés során. Lehet, hogy nem is tudjuk azt, hogy ártalommal nézünk szemben. Ugye a bölcsődei tapasztalatom esetében már beszéltem a biológiai ágensekről, így ez lehet baktérium, vírus, protozon, igazából ami az adott munkahelyen, a női munkahelyen kifejezetten egészségügy, szociális ellátás, kitettséget jelent a nők számára, és említettem az ergonómiai tényezőket is, mert ha betegeket kell mozgatni, mobilizálni, hajolgatni, emelgetni, az igen kitettséggel van a derekunk alatti övezetre is, és nem mindegy, hogy van-e abban segítség, akár eszközös, akár más társ, aki segít ezekben a munkákban, és hát a stressz az önmagában, illetve ha ezeknek a halmazata ugye egybeáll, akkor azért az egy olyan rossz munkakörülmény tud lenni, hogy befolyásolhatja negatív irányba a termékenységet. És ugye említettem, hogy már a 80-as években is végeztek kutatásokat e tekintetben, és ugye az a tapasztalat, hogy vetélés, koraszülés, alacsony születési súly, fogamzóképes csökkenése volt tapasztalható azoknál a nőknél, akik intenzív vagy nagy energiaveszteséggel járó munkát végeztek. Tehát tulajdonképpen ezek a munkakörülményekben lévő kockázatok, ezek egyben reprodukciós kockázatok is. Tehát nem csak az emberi egészségre van kockázattal, hanem önmagában a reprodukcióban is. Akkor nézzük tovább ennek a témának a foglalkoztatáspolitikai vagy a szakszervezeti szerepét. Ugye, hát én nagyon örülnék, ha Magyarországon lenne egy jó foglalkoztatáspolitika. Most éppen nem így érzem meg, hogy jó lenne az országban a foglalkoztatáspolitika, meg bérpolitika, mert így azt érzem, hogy leginkább nincsen. De hogyha a foglalkoztatáspolitika holisztikus szemlélettel tudná kezelni a munkahelyi egészség kérdését, én azt gondolom, hogy nagyon sokat lehetne tenni e tekintetben a nők reprodukciós képességének a jobbításáért, de idehozom, hogy a férfi reprodukciós képességekről is lehetne beszélni, csak arról aztán még kevesebb diskurzus esik, és még inkább tabu téma. Úgyhogy önmagában ugye azt sem szabad elfelejtenünk, hogy a nőknek az az időszaka, amíg elkezdenek dolgozni, és amíg kiteljesítik magukat és karrierjüket, az az ő reprodukciós ciklusuk csúcsa. Mert már 35 év után ez így elkezd lefele menni, és amikor kikerülünk az iskolapadból, és elkezdünk dolgozni, és elkezdünk teljesíteni a munkahelyen, az igenis előfordulhat olyan munkafeltételekkel, amikor nem is gondolunk bele, hogy amiben benne vagyunk mókuskerék szintjén, amikor majd gyereket akarunk akárhány évesen, az milyen korábbi hatásoknak tettük ki a saját szervezetünket, ha ezzel a munkáltató, illetve a foglalkoztatáspolitika nem foglalkozik, hogy segítsen minket, hogy ne kerüljünk egy hátrányos reprodukciós helyzetben a munkahelyünk miatt. Így én azt gondolom, hogy szakszervezeti szempontból a reprodukciós egészség szerepe és jelentősége, ugye néhány kockába feltettem a fő üzeneteket. Az egyrészt a munkahelyi egészségek csökkentése szempontjából nagyon fontos, hiszen a női reprodukciós egészség kérdésének rendezése, például a menstruációs szabadság, kulcsfontosságú a nők és férfiak közötti esélyegyenlőség előmozdításában, a munkahelyi érvényesülés támogatásában. Aztán a pszichoszociális kockázatok kezelése és
amivel szintén nagyon keveset foglalkozunk, talán szakszervezetként is, mert a legnehezebben megfogható téma, ha van egy mérgező munkahelyi környezet, és van egy mérgező főnök. Én szeretném elmondani, hogy a bölcsődei területből nagyon sok mellrákos kollega van, és most már elkezdtem azon komolyabban gondolkodni, de még nem látom az okát, a lehetőséget, hogy hogyan tudnám lekutatni, hogy 30 éve ott dolgozik a munkahelyen, és ott alakul ki a merák. Vagy van egy vezetőváltás, és olyan mérgező munkahelyi környezetet teremt, ami pszichésen őt annyira megterheli, hogy kialakul általa egy merrák. Ugye ezt nagyon nehéz bizonyítani, és nagyon, nagyon nehéz téma, de hogy rendkívül fontos az, hogy milyen pszichoszociális kockázat van az adott munkahelyen, és mit lehet ellene tenni. És ha egyedül marad az egyén ebben a mérgező munkahelyi környezetben, mert mindenki egyébként hasonló a főnöknek, akkor még nehezebb helyzetbe találja magát az ember, és akkor nyilván munkahelyet fog váltani, ha tud. Ugye vidéken azért nem biztos, hogy olyan könnyű ezt megtenni, mint a fővárosban. Hát ilyen szempontból a szakszervezeteknek a feladata is lehet talán a munkai stressz és az egészségromlást okozó tényezők csökkentésében való valamilyen szerepvállalás, ugye, és bárhogyan is nézzük, azért a pszichoszociális környezet igenis befolyásolja a termékenységét, a reprodukciós egészséget. Ugye a harmadik ilyen szláv vagy kocka, amit hoztam, vagy téma, a betegségek munkahelyi kezelése. Ugye említettem a merrák példáját, de ugye fontos lenne, hogy legyenek olyan speciális munkai keretrendszerek, amelyek támogatást biztosítanak az ilyen kollégáknak, hiszen ha belekerül egy kezelési spirálba, akkor az igenis szükséges az, hogy legyen egy támogató munkahelyi környezet, hogy ebből ki tudjon menni. És hát ilyen szempontból ugye az érdekképviseleteknek a szerepe döntő súlyú lehet. Aztán még a legfontosabb a szabályozási hiányosságoknak a pótlása. Ugye rendkívül hiányos szabályozásilag, azt gondolom, ez a terület, de majd előadóink fognak erről beszélni, nem szeretném elvenni a kenyerüket. Így a szakszervezeteknek mi célja lehet? Hát nem más, mint a hiányzó jogi környezetnek, vagy a szabályozásnak a pótlása, és oly módon, amely a reprodukciós egészséggel kapcsolatos problémákra nyújt egyfajta megoldást. Itt ugye majd fogunk beszélni a kerekasztalon is belőle, úgyhogy nem fogok most előni minden puskaporomat, úgyhogy most elégedjünk meg így a szabályozási hiányosságok pótlása kapcsán ennyi magyarázattal. És ugye nagyon fontos, hogy beszéljünk róla, hogy konferenciákat rendezzünk, hogy tudatosítsuk, hogy legyenek róla kiadványok, és ami még fontos, tegyük láthatóvá statisztikailag is, mert ami statisztikailag nem kimutatható, az nincs. Így élünk, de nem csak a Magyarországon, Európában is. De a múlt héten kint ültem Brüsszelben egy vázizomrendszerrel foglalkozó irányelv indítás kapcsán, és azt vettük észre, hogy nincsen meg a megfelelő statisztikai háttér. Van egy csomó olyan munkavállaló az különböző országokban, aki érintett egészségügy, szociális, nem mondom végig milyen területeken a vázizomrendszeri megbetegedéssel, de nincsenek foglalkozás egészségügyből beadott statisztikája, mert nem megy végig azon a bürokratikus útvesztőn a dolog. Az egy külön misét megérne egyébként, hogy ma Magyarországon hogyan kell a foglalkozási betegségeket bejelenteni, milyennek a kivizsgálásának a menete, és stb. De hogy ebben a témában is én azt érzem, a női reprodukciós egészség témájában, hogy ez akkor tud a jogalkotás és a szabályozás szintjén lendülni, ha ennek van kutatási és statisztikai érvrendszere is. Addig, amíg beszélünk róla, van diskurzus, ez fontos, ez egy kiegészítő része, de hogy sajnos kell az a materiális dolog, amit lehet mutatni, amit meg lehet fogni. Én nagyon szépen köszönöm a figyelmet, nekem ez lett volna a mostanra a bevezető előadásom, és akkor szeretném átadni az előadás lehetőségét, illetve a mikrofont dr. Solymosi Szekeres Bernadettnek. Köszönöm, és akkor gondolom lesz saját prezentáció, hogy én ezt becsapom. Köszönöm szépen, megvárom azért. Köszönöm.
technikai segítséget is. Gratulálok a megkezdő előadáshoz. Szerintem nagyon nem csak a mai napot alapozta meg ez, hanem majd a második rendezvényt is. Kis spoiler, én a reprodukciós egészség kapcsán a mellrákról is fog beszélni. Mert van már mit mondani, de ahogy ez helyesen elhangzott, amíg nincs megalapozás, addig nem lesz változás sem. Tehát, ha azt a kérdést teszem fel, hogy vajon a nők és férfiak egyenlőek-e, bízom bennem, hogy mindenki azt fogja mondani, hogy természetesen igen. Mégis, amikor azt kérdezném, hogy vajon azonosak-e, akkor erre a kérdésre abszolút a nemleges választ kell adni. Én személy szerint 2 gyermekes anyaként elsődlegesen azt a különbséget mondom mindig, hogy a nők jobban tudnak mosogatni. Nem. Más különbség, amire fel kell hívni a figyelmet, az pedig nem más, mint a nők gyermekvállalási, gyermekszülési képessége. Ez a különbség, ez a fontos különbség például megjelenik a jogrendszerünkben több helyen is. Ha az embert megműtik, általában csak ő megy be oda és az orvos. Viszont a szülőnőnek speciális jogai vannak a betegjogban, így a kísérő részvétele. Ezt egy lábműtétén nem játszhatnánk el, míg a szülőszobában erre végrehajtható jogunk van. Ezen különbség talán egy olyan indok, ami megalapozza azt, hogy a jog, így a munkajog és a szociális jog is egy különböző jogi védelmeket társítson a nők bizonyos terhei mellé. Persze ezek a terhek sokszor ugye nem csak a nőket érintik, de az, ahogy elhangzott, a szülés, a szoptatás, a gyermekvállalás, azok csak olyan körülmények, amelyek objektíven igazoltá teszik azt, hogy a jog különbséget tegyen a nők és férfiak között, ami egyébként nyilvánvalóan diszkriminatív lenne, ha nem lenne itt egy racionalizáló körülmény. Ezek a különbségek elsősorban családvédelmi, munkajogi, szociális jogi különbségeket fognak indukálni. Így például a várandós nőt nem lehet rendes felmondással elküldeni a munkahelyéről. Persze vannak olyan munkajogi védelmek, amik nem csak a nőket érintik a család kapcsán, hanem a férfiakat is. Ennek ellenére azt mondhatjuk, hogy a munkajog alapvetően a férfi testre épül. Ez egy erős kijelentés, de sajnos több fronton is igaz. Ennek az egyik érvrendszerét mondanám, történelmi okok. Alapvetően a munkajog az a hagyományos ipari társadalmakból a családfenntartó férfira épül. Hiszen ő volt az, aki naponta ment dolgozni, több órákat, naphosszakat egyetlen egy munkahelyre, azon az egyetlen egy munkahelyen volt javarészt pályakezdetétől a nyugdíjig vagy halálig, ugye attól függ, hogy milyen időszakokról beszélünk, és a nő szerepe akkor még az otthoni kötelezettségekben merült ki. A második világháború hozta el azt, hogy egyre több nő lépett ugye a Szükség nagy úr címszava mellett a munkaerőpiacra. Tehát az a kijelentés, hogy a munkajog a férfi testre épül, sajnos felveti azt a kérdést is, hogy vajon ez baj-e? Hát erre igent kell mondani, hogy ez baj, hiszen ha valamire épül egy szabályozás, akkor valószínűleg annak a keretébe az alapját adó kép lesz, ami ideálisan beleillik. Tehát a munkajog, és ezáltal a munkáltató szempontjából is ideális a férfi munkavállaló. Hozzá képest a rengeteg különbséggel rendelkező nő csak teher lesz. Milyen ilyen különbségek, terhek vannak a munkajog szempontjából? Hát például az, hogy távol marad, a munkáltató szempontjából is, a munkavállaló nő távol marad akár éveket is a munkaállományból. Ő az, aki otthon van a gyermekkel, ha az adott esetben rendszeresen is beteg lesz, főleg ugye kisebb korban. Tehát nagyon sok szempontból a női munkavállaló nem ideális munkavállaló. Ez egy óriási harc és küzdelem. És ennek a nem ideális, nem belepasszoló világnak az egyik nagyon fontos körülménye fizikális, biológiai, ami nem más, mint a női test, ami sajnos egy elfeledett körülményt jelent jelen pillanatban a munkajog szempontjából. A EU
EU-OSHA, tehát az Európai Munkahelyi Biztonsági és Egészségvédelmi Ügynökségnek van 2013-ban egy jelentése, 280-valahány oldal. Ennek a 280-valahány oldalnak egyetlen egy ilyen hosszúságú bekezdése van a menstruációról, ahol azt írja, hogy ugyan rengeteg kutatás van a terhes nőkről, rengeteg nyilván az is ahhoz képest, mint amiről most fogunk beszélni, ahhoz képest rengeteg, de nagyon-nagyon kevés van más női élettapasztalatokról, például a hormonális hatásokról, a menstruációról vagy a menopauzáról. Márpedig egyre többen jövünk rá arra, és hangsúlyozzuk, hogy a anyaság, maternity mellett a menstruáció és a menopauza is a munkahelyet érintő körülmények, a munkafeltételeket ezáltal befolyásolniuk kell. A mai nap én ebből a menstruációra fogok fókuszálni, következő alkalommal lesz több idő, és arra, hogy nem a menstruációról beszéljek, hanem például a menopauzáról, ami szintén fontos, általam is kutatott téma, illetve egyéb reprodukciós egészségi kérdésekről, mint a mellrák vagy a ményakrák is. De erről majd következőnek. Most viszont nézzük a menstruációt. A menstruáció globális jelenség. Becslések szerint naponta 800 millió személy menstruál. Azért ez már nem kis létszám, és a menstruációhoz kapcsolódóan a szakirodalom azt a kifejezést használja, hogy menstruation-related symptoms, tehát a menstruációhoz kapcsolódó tünetek. Ebben rengeteg dolog van, ezt a nőknek nem annyira kell mesélnem, de a általánosság kedvéért itt van a fájdalom, a menstruációs fájdalom, szaknyelven orvosi megnevezéssel dysmenorrhea. De ezen kívül itt van még az erős vérzés, a hányinger, rosszullét, és még sorolhatnám. Ez a dysmenorrhea, ez a menstruációs fájdalom, ez vitathatatlanul szintén társadalmi jelentőségű, ugyanis számos kutatás van már Angliában, Ausztráliában, és még fogok hozni néhány példát, ahol általánosan azt látjuk, hogy a megkérdezett nők 10%-a olyan erős fájdalmat érez, hogy az megakadályozza őket a normális mindennapi életvitelben. Sőt, 30% a teljes létszámnak rendszeresen fájdalomcsillapítót szed emiatt. Ennek ellenére, pontosan emiatt a társadalmi tabú, stigma, szégyen miatt, ezek a nők egy üzenettel szembesülnek, az angol így mondja, sokszor olvasom, suck it up and push it through, tehát fogd be, törj és csináld. Nem beszélünk róla, ha beszélünk is, mindenféle gúnynevet vagy titkos jelszót adunk, lásd, megjött, de micsoda. Hát mi nők tudjuk, ha azt mondjuk, hogy megjött, akkor tudjuk, hogy mire értünk, nem gondolkodunk el azon, hogy fizetés, vagy most miről beszélünk. Tehát, hogy, vagy éppen a havi baj, tehát kódnevek, mindenféle kulcsszavak, mi értsük, de más véletlenül se. Tehát van egy óriási stigma, munkahelyen sem mondhatjuk el, munkahelyen se tudják rólunk, ha kiderül, az borzasztó kellemetlen, és a munkavégzésünkre legyen semmilyen hatással az, hogyha rosszul vagyunk, ne adj Isten, a munkahelyen már görcsölünk és sápadtak vagyunk, hát megfáztam. Ugye? Tehát, hogy ez egy olyan borzasztó kellemetlen dolog, aminek már a tudomány azt a jelenséget hozta, hogy van egy jelenléti kényszer, presentism, írja a szakirodalom, tehát, hogy annak ellenére, hogy rosszul vagyunk, mégis kötelezőnek érezzük, vagy a társadalom azt érezteti velünk, hogy mi ezt nem mutathatjuk ki, mi ezt rejtsük el, menjünk tovább és csináljuk, mintha mi se történt volna. Csak közben olyan erős fájdalmat érünk, hogy teljesítmény csökkenés is bekövetkezik. Pontosan emiatt a társadalmi jelentőség miatt az emberi jogi aktivisták elkezdtek ezzel foglalkozni, és hoztak egy fogalmat, a menstruációs egészséget. Ez nagyon jól átfogja, ez a kifejezés azt, hogy mennyi mindenre
kiterjed a menstruációhoz kapcsolódó tabu és a szabályozás vagy a társadalmi diskurzus szükségessége. Nyilván itt a higiéniás dolgoktól is indulhatunk, főleg a fejlődő országokban, de ebbe beletartozik a munkahelyi légkör, a munkahelyi összefüggés a menstruációval. Ugyanis van összefüggés. Ausztráliában 21 000 nő nyilatkozott, 40%-uk veszi ki a szabadnapját, tehát a rendes szabadságot a menstruációs kapcsolódó tünetek miatt. Dán kutatásban 26 000 nő vett részt, közülük 80%, tehát rengeteg nő mondta azt, hogy csökkent a termelékenységük, és 14%-uk, ami még szintén több ezer főről beszélünk, nem bírt bemenni dolgozni az erős fájdalom miatt. Spanyol kutatás 706 fővel, tehát már még szintén releváns, 59%-uk mondta azt, hogy az erős fájdalom miatt kevésbé tud koncentrálni. Ezek főleg társadalmi, szociológiai kutatások voltak, azonban vannak orvostudományi kutatások is, nem sok, de vannak. Így például kimutatták, hogy a munkahelyi, már most emlegetett pszichoszociális környezet összefüggésbe hozható a menstruációs fájdalmakkal. Csak megjegyzem, több szempontból kölcsönhatásban áll, és már 2000-es, meg 95-ös évek végén ebbe volt kínai, amerikai, tehát egy nagyon vegyes szerzői csoport mindkettőben, kimutatták, hogy a munkahelyi stressz hatással van a menstruációs fájdalomra. Ebből arra következhetünk, hogy a munka és a menstruációs tünetek kölcsönhatásban vannak egymással orvosilag alátámasztott, bizonyított módon. És az is megállapított lett így ezáltal, hogy több millió női munkavállaló szenved a menstruáció miatt. Mi ilyenkor a munkáltató hozzáállása? Én megnéztem a bírói határozatokat és a jogtárban, és egyetlen egy ügyet találtam, amiben szóba került a menstruáció, és foglalkoztáspolitikai munkaügyi ügy volt, mert ugye nyilván a menstruáció a apasági védelemnél egyébként szokott lenni, de a munkahelyi kérdésekben zéró, kivéve ezt az egy ügyet, ami ráadásul pont pár utcával arrébb került meghozatalra. Mi történt ebben az ügyben? Csak nagyon röviden. Nem messze található munkáltatónál a munkavállaló úgy volt beosztva, hogy 4 óránként tudott elmenni a sorról mosdóba. Viszont olyan erős vérzése volt, hogy a munkaoveráját, ugye, amit kötelező viselnie, átáztatta. Tehát egy borzasztó emberi méltóságát is sértő, ezt ő is kijelentette a tanúvallomásában, emberi méltóságot is sértő módon látta őt mindenki gyakorlatilag átázni munkavégzés közben, nem beszélve az egyéb rosszullétekről. Megkérte a sorvezetőt, hogy menjen már ki hamarabb mosdóba, mert hát nem szeretne így maradni, nyilvánvaló. Mire a sorvezető, tehát a munkáltatói jogkör gyakorlója, őt megfenyegette azzal, hogy ha hamarabb elmegy, akkor az kötelezettségszegés, és ezért felmond. Végül ebben az ügyben, ebben a kérdésben csak egyfokú ítélet született, mert másodfokra ezt a kérdést nem vitték tovább, de abban a bíróság kimondta, hogy igen, több tanú is arról vallott, hogy tényleg ez a munkáltató gyakorlata. Na már most, ha egy ügy van a bíróság előtt erről, akkor az valószínűleg nem csak egy igazán folyó gyakorlatot mutat, hanem egy jelentősen, még a szomszédban is megvalósuló, borzasztó rossz hozzáállást. De ezen kívül Európában több példát is láthatunk. Így például volt Németországban olyan ügy, ahol a munkáltató monitoringozta, hogy ki hányszor megy el mosdóba, mert azokra a napokra nem osztotta be az üzlethelyiségbe, raktárosnak, eladónak, stb., amikor túl sokszor használt volna mosdót. Tehát ilyen gyakorlatok is vannak, vagy éppen Amerikában modelleket küldtek haza, mert menstruál, és nem veheti fel így a ruhát. Tehát, hogy azt láthatjuk, hogy még ha van is jó szándékú munkáltató, alapvetően a menstruációs megbélyegzés előfordul a munkahelyeken, és most, mivel munkajogi viszonyokat nézünk, a munkáltató oldaláról is, ami sajnos az ügyekben is bizonyított, így hazánkban is legalább egy ügy van ennek kapcsán. Emiatt jön a kérdés, mit tehet a jogalkotás? Mert a munkáltatóra nem bízhatjuk, hogy ezt majd házon belül jól elintézi saját magának, lásd az említett példákat.
A jogalkotás kapcsán én egy globális vizsgálatot csináltam, előre is elnézést, sok adat van a dián, nem fog mindenről nyilván beszélni, kiszíneztem, hogy picit láthatóvá tegyem, mik az eszenciális különbségek, hasonlóságok, ugyanis a jogalkotó mit tett, több országban létrehozta a menstruációs szabadságot, vagy hogyha könnyebben érthető, szabadnapot a menstruáció idejére. Ezek az országok kezdve Japán, Dél-Korea, Indonézia, ezek egyébként nem minden esetben részletesen ismertetett szakirodalmakkal alátámasztott, hiszen nagy része ázsiai ország, tehát angolul kevesen írnak ezekről a kérdésekről, de azért megtalálható az, hogy mi a gyakorlatuk, hogy működik, mik a problémák, és nagyon kevés jogi elemzés is található erről. Próbáltam én is ezt hozzátenni, tehát nem csak Magyarországon nem beszél erről a jogtudomány, globálisan is minimális. Csak orvostudomány, illetve szociológia az, ami esetleg ezzel foglalkozik. Tehát ezért is nagyon fontos, hogy erről munkajogilag is értekezzünk. Azt láthatjuk, hogy ezek az országok alapvetően a munkajog rendszerébe betettek egy extra szabad napot. Kivéve Spanyolország és 2025-től Portugália, már nem akartam még azt is rátenni a diára, de szóban hozzáteszem, ugyanis ezek az országok, Spanyol és Portugália, táppénzbe tették bele a menstruációs szabadnapot. Kvázi, ahogy én hallottam szintén Brüsszelben a spanyol szakszervezeti vezetőktől egy ilyen genderos konferencián, úgy érezték, hogy nem tudják ezt munkajogi keretek közé tenni Európában, Spanyolországban, mert ha valami munkajogi keretek között van, akkor abban erős beleszólása lesz a munkáltatóknak is. Viszont ha a TB-be tesszük, akkor nem az ő pénztárcájuk közvetlenül, illetve nem az ő hatáskörük annak a részleteinek a kialakítása elsősorban. Úgyhogy a részletek kapcsán több ország meghatározza, hogy havi egy nap, évi maximum mennyi, van, ahol napi munkaközi szünetekről beszélünk, jellemzően a havi egy-két nap, ami látható, az orvosi igazolás szinte mindig megköveteli a jogalkotó, hogy a nő adjon be valamilyen vagy szakorvosi, vagy általános orvosi igazolást, illetve sokszor említést tesznek arról, hogy milyen előzetes igénylési folyamat szükséges ennél a lehetőségnél. Hogy miért alkottak ilyen szabályozást, egy része nemek közötti egyenlőségre appellál, és behozza az anyák védelmét, és ebből vezeti le. Másik része meg az egészséghez kapcsolódó, mint egészségügyi kockázat. Tehát ebből is vegyes képet láthatunk, és ami kardinális kérdés a díjazás. Hogy jár-e érte bármi díjazás, amíg én otthon vagyok a rosszul lét miatt. Van, ahol nem találtam adatot, mert ezek tényleg nagyon minimális jogi, tehát jogi elemzés ezekről szinte alig. Úgy kellett kimazsoláznom a sorok között, hogy most jogilag akkor mi a fontos részlet, de van, ahol távolléti díj 50%-a, míg máshol nem fizetett. Tehát, hogy ebből is sok mindenen elgondolkodhatunk, most nem fogok olyan részletesen, de majd esetleg később. Magyarország sem maradt ki a sorból. Ugyan jogalkotó nem lépett, viszont a spanyol szabályozás után, akár politikai indokból is, egyre több munkáltató kezdett el önhatalmulag munkáltatói szabályzatban kialakított menstruációs szabadságot átültetni. Ugye a spanyolok 2022-ben döntöttek erről, tehát 2022-es a legtöbb ilyen szabályozás. Ezek önkormányzatok voltak Budapesten, és láthatóan ott vannak, hogy melyik kerületek és hogy mikor hozták be a szabadságokat. Én olvastam ezeket a nyilván tehát mindenkinek nyilvános dokumentumokat, nagyon sok a hasonlóság. Van, ahol nem mondják, de érthetően pótszabadságról beszélünk, szinte mindig 2 évente kell orvosi igazolás, jellemző a havonta 1 nap, máshol évente maximum 48 óra, a díjazásról néha nem is beszélnek, tehát feltehetően a szabadság rendes szabályaihoz igazodik, és van, akivel elő tudtam szedetni az adatokat, mert nem mindenki volt ebben nyitott, hogy mi a gyakorlat, hogy működik ez náluk. Ezek 2024-es interjúk, volt, ahol 17 fő rendszeresen és alkalmanként is igénybe vette, volt, ahol 2 év alatt senki sem. Ebből is látszik azért, hogy előfordulhat, hogy ennek az oka egyébként a stigma. Ezek tehát munkáltatói döntések voltak. De itt ugye most szakszervezeti oldalról is gondolkodunk. Van-e erre példa? Hát örömmel mondom, hogy van. Budapest
Az egyik legnagyobb talán, amit az életünkben is tapasztalunk munkáltató Budapesten, az a tömegközlekedési munkáltató, BKK Zrt. Na azt képzeljék el, hogy ennek a kollektív szerződésében a 80-as évektől van egészségügyi pótszabadság. Én beszéltem az ottani szakszervezeti vezetővel, szintén interjút csináltunk, és megtudtam, hogy akkoriban volt egy női munkahelyi vezető. És ez kellett ahhoz, hogy elinduljon egy folyamat, aminek a vége az lett, hogy már szinte 40 éve van egy ilyen szabályozás a BKK-nak a kollektív szerződésében. Ennek sokféle útja volt, módja volt, hogy ez hogy folyt. Volt, amikor problémás is volt. Köszönöm, majdnem engem is elhallgattattak a téma kapcsán, de azért átmegyünk akkor is. Tehát nagyon sok dolog történt ezzel, ebben le van írva egyébként a tanulmányban, mert érdekes folyamat volt ez is. A nagyon fontos végeredmény az, hogy jár rá díjazás, a távolléti díj 10%-a. Viszont annak ellenére, hogy ez egy elég szűk díjazásnak tekinthető, vannak nagyon fontos előnyei. Így például nem nevesíti azt, hogy különösen kéne egy orvosi igazolás, vagy azt se nevesít, hogy különösen csak a menstruációs fájdalom lenne alapja, pedig ha emlékszünk, ezeknél a munkáltatóknál csak ez volt az indok, holott a menstruációs rosszulét nem csak ebből áll. Tehát ez is egy progresszívabb hozzáállás, annak ellenére, hogy a 10% díjazásról beszélhetünk. És még egy utolsó gondolat, ez a kékgaléros munkavállalókhoz kapcsolt, tehát irodaiak nem vehetik igénybe, és folyamatosan igénybe veszik, tehát vannak erre számadatok. Miért is van ennyire kevés szabályozás? Vagy ahol van, miért nem működik olyan jól? Nagyon sok kritika éri egyébként azokat a jogban, de a szociológiában, egészségtudományi kutatásokban, akik a menstruációs szabadnap mellett érvelnek. Miért? Mondják azt, hogy ez pont ellene hat a nők munkaerőpiaci helyzetének, hiszen akkor a munkáltató mit fog látni? Hát egy újabb, az ideálisban nem passzoló körülmény, hogy több szabadnapot kell esetleg kiadnia. Vagy mondhatjuk, hogy ez stigmatizálja a nőket, gyengébbnek tünteti fel őket, tehát nagyon sok probléma van. Ebből is látszik, hogy ha akarunk szabályozást, ha akarunk munkahelyi változást, az nem elég csak egy tollvonással elintézni, ahhoz pláne ha országos szabályozás, muszáj a szociális párbeszéd, muszáj az együttműködés, a kutatás, a konferenciák, érzékenyítés, és ennek a hatása az kell, hogy legyen, hogy a társadalmi környezet formálódjon. Mert ha van egy szabályozásom, de senki nem akarja alkalmazni, mert fél attól, hogy a többiek mit gondolnak róla, akkor én a fiúknak írtam a verset. Tehát ez nem vagyunk előrébb. Én csináltam még a tavalyi éven egy kutatást, egy kérdőíveset, 307 fő töltötte ki 2 hónap alatt, hogy milyen lenne az ideális menstruációs szabadság, hiszen a legjobb menstruációs szabadság az, amit egyébként az érintettek akarnak, mert ugye akkor fogják igénybe venni. Azok az eredmények jöttek ki, hogy legtöbbjük külön szabadsági formaként szeretné ezt meglátni, abszolút a fizetendő státusz mellett foglaltak állást, és megosztottsággal, de mégis többségben van az, hogy kelljen hozzá orvosi igazolást bemutatni. Vizsgáltam azt is, hogy hogyan vélekednek a kitöltők arra vonatkozóan, hogy ez mennyire hatna negatívan a nemek közötti egyenlőségre, munkahelyi környezetre, stb. Voltak itt is azért ellentmondások, de azért azt láthatjuk, hogy amellett, hogy sok pozitív hatása van, félnek is tőle picit a munkavállalók, hogy mit hozna ez az életükbe. Úgyhogy utolsó gondolatként én úgy látom, tényleg amiután már nagyon, az kutatói életemben egy meghatározó időszakot foglalkoztam ezzel a témával, és egyre több szempontból, akár a feminista jogelmélet, vagy a munkajog, a szociális jog is, tényleg nagyon sok reprodukciós egészség, annyiféle kulcsszó mentén nézem ezt a témát, és a kapcsolódó kérdéseket. Ha bejönne egy ilyen szabályozás, adott esetben egy kollektív alkú folyamatába, nem felejthetjük el, hogy a menstruáció nem áll meg 40 év fölött, csak átalakul, és ennek a perimenopauza tünetei. Tehát mindenképp a jó irány az, hogyha holisztikusan gondolkodunk, és nem szűkítjük le. Az más kérdés, hogy mit lehet átverni egy jogalkotási folyamaton. Tehát mindennek megvan a pro és kontra.
és foglalkozni kell a reprodukciós egészség további aspektusaival, amire jó alkalom lesz majd a következő alkalom is, hiszen, és ez a kép, ez a legfontosabb üzenet, aki azt mondja, hogy elég csak a munkahelyi körülményeket javítani, mert van ilyen érv, és elég hangos a nemzetközi szakirodalomban. Én erre mindig azt mondom, hogy én ezt értem, de akkor is van egy olyan teher a nők oldalán, amit az egyenlőség címe alatt kompenzálni kell. Úgyhogy én abszolút emellett foglalok állást, és nagyon nyitott vagyok, hogyha ennek kapcsán vitát generálhatunk, mert akkor megyünk előre, és akkor finomítjuk a érvrendszert, ami aztán még megdönthetetlenebb lesz. Úgyhogy köszönöm szépen nagyon a figyelmet, és mielőtt átadom a szót, ennek a kutatásnak már megvannak az első eredményei monografikus szinten, még van egy eladó példány, nyilván ingyenesen nálam, akithez esetleg érdekelne, de online fent van az egész PDF-be. Tehát aki szeretné a munkahelyén továbbvinni, milyen gyakorlatok vannak külföldön, stb., meleg szeretettel ajánlom olvasásra, és akkor köszönöm szépen a figyelmet. Most pedig, köszönöm, Mélypataki Gábor egyetemi docens úrnak szeretném átadni a szót, mert nagyon érdekes gondolatokkal szeretné folytatni ezt az előadást. Köszönöm. Oké, nem tudom, hogy így talán hallható, köszönöm szépen. Már az előző két előadás kapcsán is rengeteg gondolat cikázik a fejemben, de egyelőre az előadásomra koncentrálok, és akkor utána majd a kerekasztal beszélgetésen szerintem ezeket is... Köszönöm szépen. Ezeket a kerekasztal beszélgetésen szerintem majd ott el fogom mondani. Viszont ha már beszéltünk arról, hogy a munkaerőpiac és a nők kapcsolata, és már beszéltünk arról is, hogy a közszféra mint az egyik legnagyobb területe a női foglalkoztatásnak, akkor én inkább ehhez kapcsolódóan hoztam egy előadást, és én nem is annyira a fizikális és a testi tünetek kapcsán és azoknak a hatásaira vizsgálnám, szerintem nem is lenne túl hiteles, hogyha én beszélnék erről, de alapvetően a lelki egészség és a közvetett hatások, amelyek akár a munkaszervezetből, a közszolgálati foglalkoztatás sajátosságából jönnek, azok, ahogy Viktória is elmondta, azért elég markáns hatással lehetnek akár a reprodukciós egészségre, és éppen ezért ezeket a hatásokat, illetve ennek a jogi környezetét szeretném most bemutatni röviden. Ugye az első, hogy miben más a közszféra, mint a munkaerőpiac többi része, ez csak nagyon röviden, egyrészt azért, mert egyrészt a hallgatók egy része már túl van ezen a témakörön, ez a tantárgyon, a másik fele meg majd következő évben fogja ezt végighallgatni. De hogy alapvetően, ami a konferencia szempontjából is fontos, hogy a közszféra kapcsán ugye egyrészt maga a reláció, tehát maga a személyek közötti viszonyrendszer az, amiben mást hoz a munkatörvénykönyve szerinti foglalkoztatáshoz képest. Egyrészt ugye egyfajta sokkal kötöttebb szolgálati viszonyt hoz magával, egy sokkal hierarchikusabb, sokkal inkább, ugye hát nem véletlen, hiszen a hadipar, a katonaság, ugye az volt az előképe annak a kialakult közszolgálati modellnek, amit egyébként talán most már eléggé finomított rendszerben használunk, de azért mégiscsak a gyökerei itt vannak, tehát a hierarchizáltságban. Másrészt ugye a kollektív munkajogi intézmények, hát azt mondom, hogy hiánya, vagy legalábbis blokkolása leginkább, talán ez a jobb szó, nem is annyira a hiány, mint a blokkolás, bár a kettő lehet, hogy ez így kiegészíti egymást. Mindenesetre ugye tudjuk, hogy szakszervezetek működnek, de kollektív szerződéskötési képességük nagyon limitált, és csak bizonyos területeken, tehát konkrétan csak a KJT-s területeken, ha jól emlékszem. A többi szolgálati, újabban kialakított szolgálati viszonyban, vagy tisztviselő viszonyokban nem feltétlenül működik. Tehát éppen ezért, ugye, ahogy el is hangzott, hogy mennyire jó lenne akár egy kollektív tárgyalásos vitában, vagy egy kollektív szerződéses környezetben elhelyezni a nők reprodukciós egészségének a védelmére vonatkozó rendelkezés, szabályt vagy megállapodást, arra így kollektív munkajogi módon nem feltétlenül van most a mai szabályozási keretben lehetőség. Másrészt ugye a kérdések egyébként a menstruáció egészség kapcsán és az emberi reprodukciós egészség kapcsán ugyanazok egyébként, mint a gazdasági szektorban, ugyanúgy, mint az MT-s jogviszonyok között.
Viszont ugye egyrészt azt azért látni kell, hogy a szabályozás elég rugalmatlan a közszférában. Tehát amíg a munkatörvénykönyvében, ugye a hallgatók egy része már a munkajog 1-2 vizsgán is túl van, tehát ott tudják azt, hogy a mondatok úgy kezdődnek, hogy a felek eltérően nem állapodnak meg. Pont. KTTV, KIT, KÜT, KJT és más hasonló szolgálati jogviszonyokról szóló törvényben ilyen mondatot hát keresve sem fogunk találni, hogyha a felek eltérően állapodnak meg. Talán még a különleges jogállású szerveknél, ahol a közszolgálati munkaszerződés létezik, de egyébként ilyet nem fogunk találni. Másrészt ugye azt is fontos kihozni, hogy erre lesz majd 2 diagramom is, hogy a szakmák nagy részében, amit lefoglalnak, a közszolgálati terület lefoglal, a nők foglalkoztatása felülreprezentált. És az azért érdekes, mert a közszolgálat eredetie, ahogy ez egyébként ugye a gazdasági munkajogban is megvalósult, alapvetően a férfira épített itt is. Tehát tipikusan a hivatalnok egészen sokáig, tehát a hivatali dolgozó az a férfiakra épült, és itt talán, ha nem is alapvetően azt mondanám, amit Bernadett, hogy a férfi testre épített munkahelyekről beszélünk, de alapvetően ez nem egy gendersemleges szabályozási struktúra. Tipikusan ugye egy maszkulin szervezetrendszernek az átalakításáról beszélünk, és a helyzet az, hogy a nők foglalkoztatása ez inkább egy gender szubkultúra kérdés most jelenleg, hogy abban a környezetben, amelyet egyébként egy férfiakra optimalizált rendszert átveszik úgymond az uralmat a nők, de mégsem veszik át, mert alapvetően, ahogy majd látni fogjuk a vezetői pozíciók esetén, majd az üveglift elméletről, hogyha beszélünk egy pár mondatot, akkor tipikusan hiába van mondjuk a foglalkoztatottak 85%-a nő az adott szakmában, a vezetők 80%-a férfi. Tehát ez is egy másik probléma. Tehát ezt lehet látni, hogy a jogszabályok és a jogszabályi környezet nem követte ezt a fajta genderváltást, ezt a fajta nemváltást lényegében a közszférában, hogy a férfiak átterelődtek másik területekre, és tipikusan hogy a nők vették át a zömét a munkának ezeken a területeken. Ugye egyrészt ugye elhangzott az is az előző előadásban is, hogy a jogszabályok tipikusan a nőkkel, mint édesanyákkal foglalkoznak. Ugye ez visszanyúlik az ILO-s gyökerekre egyébként, tehát azokra az első munkajogi sztenderdekre, hogy a várandóság, mint olyan, az egy méltányolható kérdés, de tipikusan csak odáig megy, hogy mi van akkor, hogyha már teherbe esett, és akkor annak az a fajta foglalkoztatás. Azzal a kérdéssel nem foglalkozunk, és nem jutottunk el odáig, hogy mi van azzal az úttal, amíg teherbe fog esni. És annak arra vonatkozó egészségi szabályokkal mit kezdjünk. Ugye éppen ezért, mint ahogy a magánszektorban, úgy ez a közszférában sem jelentkezik. És hát persze a közvetlen intézkedések hiánya, tehát ez ugyanúgy adott itt is. Ugye itt most kiemeltem egy részt, ezt nem muszáj végig, csak tipikusan egy friss jelentésből, a The Future of Gender Equality in the EU, az ETUI-nak készült riportjából, amelyben ugye kiemeli azt, hogy a nemek közötti egyenlőséget ugye nem csak a specifikus törvényekkel és politikákkal kell elérni, hanem éppen ezért annyira elterjedt a probléma, mert a nők általában túlsúlyban vannak a sebezhető és marginalizált munkavállalói csoportok között. Tehát alapvetően ez is egyfajta kontextust ad, és erősíti azt a fajta nemi szubkultúra elméletet, amely lényegében a mostani közszférában is működik, meg tipikusan minden olyan helyen, ahol szolgálati viszonyokról beszélünk. De hogy akkor nézzük meg a számokat. Ugye egy tavalyi kutatásra utalnék, és ha már itt volt könyvajánló, akkor van egy közszolgálati bérrendszerek kiadvány is, ez is elérhető online, a hallgatók egy része ebből készül vizsgára majd egyébként, de egyébként, hogyha fizikai példányt szeretne valaki, van vagy 2-3 darab az asztalon, tehát azt szívesen odaadjuk a konferencia után, és itt a statisztikus kollégák megnézték azt, hogy az adott igazgatási ágazatokon belül mekkora a nők aránya a férfiakhoz képest, tehát látszik, hogy a piros vonal hol helyezkedik el, az jelzi a nők létszámát, a lila vonal hol helyezkedik el, az jelzi a férfiak létszámát, tehát nagyjából így érzékelhető a létszámbeli különbség. De ha azt megnézzük ágazati bontásban is, akkor ugye elsősorban látszik az, és ez összecseng azzal, amit Viktória kivetített, hogy melyik volt ez a rózsaszín
munkaköri megjelölés, melyik volt a fekete, hogy elsősorban, amire itt fókuszáltan látjuk, hogy oktatásiak, humán egészségügy, tehát tipikusan a szolgáltatási szektorokban van, ugye itt most a civil közszolgálatot nézzük, de például, ha mondjuk megnéznénk azokat a tipikus hivatásos közszolgálati formákat, mint mondjuk a rendőrség, vagy éppen honvédelem, vagy éppen polgári nemzetbiztonsági szolgálatok, vagy éppen más ehhez hasonló szervezetek, ott azért még a férfi fölényt látnánk, hiszen ez azoknak a természetéből fakad, azoknak a szervezeteknek a fölényéből. Bár ugye ott is egyre több hölgy jelentkezik, tehát egyre több rendőrnő van, egyre több nő van ezeken a pályákon is. De tipikusan ugye a szolgáltató szektorban helyezkednek el a nők, illetőleg hát ahogy látszott is az igazgatott, Viktor az igazgatást írta, de én azt mondom, az igazgatott részét viszik a közigazgatásnak, tehát, és ezekben vannak túlsúlyban. És ugye ehhez képest ugye a lelki egészség és a nők foglalkoztatási kérdései, ami egy, mondtam, közvetett hatás a reprodukciós egészségre, de mégsem megkerülhetetlen, hiszen azért az a fajta hajszakultúra, ami a mostani társadalomban jelentkezik, ez egy speciális módon csapódik le a közszolgálatban. Más motivációk mentén, de alapvetően ugyan egy sokkal kötöttebb rendszerben beszélünk róla, és ez sok fajta problémát is elő tud hozni. És ugye a munka-magánélet egyensúlya, ugye alapvetően itt a munkaidő kapcsán az első kérdéskör, hogy alapvetően a ténylegesen elvégzett munkaórák és az ebből fakadó stressz az, ami egyrészt összefügg azokkal a szervezeti kérdésekkel, hogy egy hierarchizált rendszerben kell munkát végezni, és az volt a korábbi elv, hogy a közszolgálat ugyan struktúrát és alacsonyabbak a fizetések, de biztonságot nyújt, de az a helyzet, hogy ez a biztonság egyfajta materiális jólétnek a megfogalmazása volt, ami ma már nincs, és alapvetően a szabályok nem fókuszálnak a lelki egészségre és a munka-magánélet összhangjára, ami azért fontos az, hogy a családdal eltöltött idő. Hogy a megérkezés otthonra, hogy az átváltás meg tudjon történni, hogy ténylegesen a magánéletnek a kiteljesedése megvalósuljon. És itt nem csak a gyermekvállalás, hanem a gyermekneveléssel összefüggésben. Tehát ez mind-mind olyan jellegű kérdés, amely egyébként opcionálisan nem jelenik meg a jogszabályokban, és onnantól kezdve, hogy ez jogszabályilag nem kell figyelembe venni, ez ugyanolyan nyomasztóan tud viselkedni az állami foglalkoztató, hanem még a nyomasztóban, mint a magánszektorban a multi vagy bármelyik más magánmunkáltató. Ugye egyrészt a harmónia keresés ez egyik dolog, a másik az, hogy abból a szempontból ketté kell választanunk a közszolgálati alkalmazottakat, hogy ugye vannak a köztisztviselők, illetve a kormánytisztviselők, a hivatali alkalmazottak, illetőleg ugye a közalkalmazottak széles értelemben, hiszen maradjunk annyiban, hogy ez a fogalom már lassan teljesen kiüresedik, és hiszen mindenféle elnevezésen vannak most már a szolgálati jogviszonyok, de ha tágan értelmezzük, akkor mind az egészségügy, mind a pedagógus, mind ide tartozik most ebben a kontextusban. És ezt miért hoztam ide? Azért, mert hogy az érzelmi munka, mint egy olyan jellegű kérdés, amely meghatározza azt, hogy mennyire foglalkozunk a munka-magánélet egységével. A 90-es évek elejéről találtam kutatást, ahol például azt a fajta különbséget tették, hogy amikor az orvosnők helyzetét vizsgálták, hogy ott a munka-magánélet előtérbe került, és fontos kérdés volt. Viszont az ápolók esetén ott ezt nem vizsgálták, mert önmagában a gondoskodás az már a szakmájukba beleértett, és onnantól kezdve, hogy a nők alapvető feladatának tartották a gondoskodást a magánéletben is, és egyéb területeken is, ezért ez sokáig nem jött elő, hogy például az ápolónők, vagy éppen az egészségügyi szakdolgozók esetében ez az érzelmi munka, ez a beleérző képesség, ez hogyan jelentkezik, és éppen ezért nem foglalkoztak vele, hogy ez mondjuk egy gyors kiégéshez vezet, vagy bármilyen más olyan fokú stresszt helyez rájuk, azt az elvárást, amit magánéletben is és a munkahelyen is elvannak tőle, hogy ők hát persze, ápolónő, hát ez a gondoskodás, ez vele született képességet, nem? Tehát igen. Ugye túlterheltség, kiégés, alacsony társadalmi megbecsültség. És ez azért érezhető,
hogy még a 90-es évekhez képest is egyfajta leszálló ágban van a mai társadalmi viszonyok között, ahol is egyre inkább látjuk azt, hogy a társadalmi megbecsültség az folyamatosan csökken ezeken a területeken, holott ugyanazt a fontos munkát végzik, mint korábbiakban, de a társadalom szerkezete ez valahogy átalakult emiatt, és ugye a túlterheltséghez meg pontosan ebből a kiszolgáltatottságból fakad, ami egyébként az érzelmi munkával összefügg, az a beleértéssel, és onnantól kezdve egy gyors kiégés és a stressz, az pedig ugye a stressz az WHO által és a kiégés is WHO által elismert betegségnek minősül most már, tehát ugye problémákat fog okozni. Ugye lehet-e megoldás a távmunka? Egy kérdés, ugye nem minden esetben. Ugye ez vonatkozik akár a menstruációs fájdalmakkal otthon lévők esetében is, hogy elvárható-e, hogy mondjuk oké, nem jössz be, de akkor úgy home office-ból úgy csináld már meg, amit kell. Tehát ez egy másik kérdés, hogy vajon a fájdalom szintjét, ezt lehet-e így skálázni, hogy akkor neked csak kicsit fáj, akkor dolgozz már otthonról, neked meg nagyon fáj, akkor nem kell. Tehát ez az a baj, hogy a szubjektivitást nehezen viseli a jog, főleg, hogyha nem maga határozza meg a szubjektív alapokat. A másik az, hogy vannak olyan munkák, amiket nem lehet home office-ban csinálni, tehát én, mint mondjuk szociális munkás, azt nem feltétlenül tudom a gondozottamat távmunkában otthonról gondozni például. A spanyoloknak volt egy megoldás, de ez egy távmunkaprogram, aminek lényegében az jött ki, hogy jó ez a távmunka, de nem volt az első 10-ben való hátulkullogott a munka-magánélet összhangja. Tehát a távmunka sem mindig megoldás ezekre a kérdésekre. Jó, ezekről csak nagyon röviden. Ugye a szervezetből eredő problémaforrások, ugye a látszatkarrierelv, tehát most már azt se lehet mondani, hogy karrierépítés miatt lehet egyébként beszélnünk arról, hogy ezek a problémák megjelennek, hiszen ha valaki megnézi a bértáblákat, vagy az előmenetelés illetményrendszert a közszolgálatban, hát valódi karrierelvről és lehetőségről nem beszélünk, abban az értelemben, ahogy ezt a közszolgálat korábban meghatározta. És ugye ez hozza magával azt, hogy egy üvegplafon, egy üveglift és egy üvegszikla jelenséget. Ugye az üvegplafon az, ahol ameddig el lehet jutni a rendszerben, ez tipikusan ugye általában, hogyha megnézzük az egész munkaerőpiacot, a középvezetői szint nagyjából, ahova a nők többsége el tud jutni, és azon felül, akik áttörik az üvegplafont, ők nagyon kevesen vannak. Ugye ez abból a kettős kötöttségi rendszerből is fakad, amit ugye az előbb is mondtunk. És ez is egy nagyot fokozottabb stresszt hoz magával, egy fokozott kiszolgáltatottságot, amely negatívan hathat akár a reprodukciós tényezőkre is. Az üvegszikla pedig egy másik jelenség, ezt talán az állami szférában még nem ismerték fel, de konkrétan a bukott ügyek élére helyezett nőkről van szó, amikor nagy valószínűséggel egyébként buktával fog végezni az egész, tehát egy olyan cégek élére teszik, ami valószínűleg egy éven belül csődbe megy, tehát lényegben kármentés címszóval teszik oda. Ez is sokat mond, hogy alapvetően egy bukott ügy élére tesszük a hölgyeket, tehát azért ezt sokat elmond a mai munkaerőpiacról és társadalomról. Felkészültség, stressz, szégyen vagy felesleges körök. Ugye alapvetően a függőségek kialakulásának a terepe egyébként a túl hierarchizált, túl nagy nyomás alá helyezett munkaköröknek a problémája. Itt a fiatal rendőrtiszteket emeltem ki, például az energiafogyasztás kapcsán, de egyébként maga a stressz ugye hatalmas fluktuációt is okoz, már aki úgy dönt, hogy van más lehetősége, mert ugye hallottuk, hogy vidéken azért nem biztos, hogy van hová lépni, vagy van olyan szakmáról beszélünk, ahol nincs hová lépni, mert túl nagy az a tankerület például, és nem lenne megoldható a napi munkába járás mondjuk, mert éppen nem tudna egy másik tankerületben munkát vállalni. Illetőleg hát az atipikus függőségek, ugye az Zahár Gábornak volt egy interjúja, aki a hashajtófüggőségről beszélt például, ami a munkahelyeken egy jelentős probléma, bár erről nincs bizonyított tényező, hogy mondjuk az államigazgatásban vagy alapvetően a közszférában ez magasabb lenne. Illetőleg amiről nem igazán van szó, ez az úgynevezett heavy work investment. Ez a túlzott munkaintenzitás, ami lényegében azt jelenti, hogy van egy elvárás egy túlzott munkaintenzitásra, ami általában nem produktív. És tipikusan ez az elvárt túlmunkákra vonatkozik, túlóra, extra erőfeszítés eredmény nélküli,
ami hoz magával egy értelmetlenséget és egy újabb stresszfaktort, egy újabb kiégési lehetőséget, és azt a fajta megváltozott mentális állapotot, amikor hát nincs jobb jó szó erre, ugye az ember már a leszarombogyót sem tudja bevenni, hogy akkor jó, hagyjuk, kész, hanem olyan fajta lelki állapotot hoz elő, amely akár egyfajta szorongást, egyfajta magasabb szintű kiégést is hoz magával, és ugye alapvetően azok a fajta motivációs eszközök sem működnek már ebben a dologban, illetőleg hát a munkaalkoholizmusra való rászorítás. Mert ebből nagyon könnyű átcsúszni, ebből a heavy work investmentből egy munkaalkoholizmusba is például, ami megint nagy probléma. Ugye a mobbing, ugye ez mind összefügg, és egyébként ezek mind kapcsolódnak egymással. A mobbing a munkahelyen, ugye ez a munkahelyi zaklatásnak a kérdése, ugye ez is volt már egy fél mondat, vagy 2 mondat róla. Egyébként ezt azért is hoztam be, mert most van egy friss kutatásunk lengyel kollégákkal, és ebben köszönöm a Balázs segítségét, aki közvetítette az egyik akadémiai szakszervezethez a kapcsolatot, ugyanis az egyetemeken mérjük fel a mobbing mértékét, magyar és lengyel egyetemeken, a Katowicei Sziléziai Egyetemmel és a Toroni Egyetemmel közösen csináljuk ezt a felmérést. Hát mondjuk úgy, hogy nem voltak tömegek, akik kitöltötték a kérdőívünket. Ennek több oka is van, de hát mondjuk úgy, hogy a lengyel kitöltés sem ért el a 300-at, pedig az egy 5-ször akkora ország, 5-ször annyi intézménnyel, mint mi. Nálunk is a 200-at sem, örültünk annak a 100 valamennyinek. Úgyhogy majd ebből az eredményeket folyamatosan hozzuk egyébként, de alapvetően, igen. Ugye itt, ha megnézzük azt, a magasfokú bürokratizmus, ugye az alulértékeltségről beszéltünk, és ugye a kiszolgáltatottságnak a magasabb foka, ami hozza magával ezeket a jelenségeket. És a toxikus főnök, a toxikus munkatárs, ezek mind sajnos, nem azt mondom, hogy a közszolgálat sajátjai, mert a magánszektorban is megvan, de azért sokkal markánsabban. Tehát a nemzetközi kutatások legalábbis azt hozzák ki, hogy markánsabban jelentkeznek ebben a szektorban. Ugye önmagában a mobbingot kiváltó tényezőkről, tehát nem fogok mindegyikről beszélni, látható a dián, de tipikusan hierarchia, információáramlás, szervezeten belüli strukturális okok, tehát ezek mind hozzáhozhatják magukkal. Elvárások, alacsony bérek, és ezek mind alapvetően az munkahelyi agresszió kialakulásának a veszélyét, ezek mind fokozottan hozzák magukkal. Tipikusan, hogy az állami szférában tipikusan a pletyka, a magánéletben való vájkálás a kutatások szerint, ami hamis információk terjesztése, amelyek célja a dolgozók pszichológiai elbizonytalanítása, magánszektorban inkább az elszigetelés, folyamatos szakmai kritika az, ami jelentkezik. Ugye ez mind a motivációs különbségekből is fakad, hogy miért ezek jelentkeznek, és ugye tipikusan ezt megint csak oda tudom vezetni, hogyha ezek a pszichoszociális és ezek a pszichés tényezők előtérbe jutnak, akkor onnantól ugye ez a fajta hatás, ez a magánéletre is folyamatosan kihatással van, amely olyan pszichés problémákat is okozhat, amely tipikusan akár felerősít bizonyos tényezőket, mint ahogy az Bernadett is elmondta, hogy az ilyen környezet akár magasabb fájdalommal is járhat, tipikusan egy zaklató, mobbing gazdag környezet, vagy éppen ezek bármelyikkel, vagy éppen magára a reprodukcióra, tehát akár mondhatom ezt egyszerűen a libidóra való hatással, tehát hogy tipikusan a gyermekvállalás, és itt nem kell nagyon messzire menni a különféle társadalmi szintű stresszekig, hogy miért csökken a népesség. Ugye, ha az összeegzést megnézzük, akkor egyrészt a lelki egészség és egyensúly fontossága az szerintem megkérdőjelezhetetlen, és hát a helyzet az, hogy a pszichoszociális kockázati tényezőkkel ugye a jogalkotó nem számol, és nem építi be azokat a biztonsági szelepeket, amit egyébként le lehetne engedni, hogy akkor rendben, akkor a feszültség valahol távozzon, és nem mondjuk a munkavállalókon kerül a levezetésre, a közalkalmazottan, a köztisztviselőn, és alapvetően ne az ő pszichés világát rombolja szét, még akkor is, hogyha oké, ez egy hierarchizált szervezet, de alapvetően más levezetési lehetőségek lehetnének.
meg hát mindenféleképpen a kollektív munkajogi intézményeknek a szerepe és annak az erősítése mindenféleképpen pozitív hatással lenne arra, hogy akár kifejezetten a menstruációs szabadságról, kifejezetten a menopauzára vonatkozó kérdésekről, vagy éppen ezekről a lelki egészséggel összefüggő problémákról is beszéljünk, amelyek ugye indirekt módon az előzőekkel összhangban vannak, és ezekkel elég erős hatást gyakorolnak. És ez már az irodalom része, és én nagyjából ennyit szerettem volna összefoglalni, úgyhogy köszönöm szépen a figyelmet, és akkor a kerekasztalon pedig ezt bővebben kifejtjük mindannyian. Megvárom, ez is szól, szuper. Én nagyon köszönöm Bernadettnek és Gábornak az előadást. Én az én bevezetőm után azt gondolom, hogy jól reflektáltunk egymásra, és megkezdtük a téma körbejárását, és az időt is kell néznem nekem, mert hogy ugye hivatalosan 1 óráig vagyunk. Én nagyon sok tehát gondolkodva, hogy miről beszéljünk a kerekasztalon, sok kérdést tettem fel magamba, de és arra jutottam, hogy biztos van a közönségben is, vagy a hallgatóságban is kérdés vagy vélemény, hogy lesz, vagy szeretnék biztosítani lehetőséget, ezért én most a sok kérdésem közül 4-re fókuszálnék, jó? Hogyha megengeditek. Az egyik, és mielőtt és közszféráról van szó, hogy Gábornak az előadása közszféráról beszélt, és így mindig kimondjuk magunkban, hogy az állam a legrosszabb munkáltató ma Magyarországon, és ezt most így megint megerősítettél benne, hogy a szabályozási környezetünk miatt ez valóban sajnos így van, és hát nem szeretnék még más ügyeket is idehozni, amit a gyermekvédelem területén, mert hogy ott is az állam a munkáltató, eszkalálódni tudott, mert hogy ez egy más téma is, ez egy más típusú rendezvényt igényelne. Ugye, ha kiindulok onnan, hogy a reprodukciós alappillér, vagy a reprodukciós egészség alappillére a jó munkahelyi pszichoszociális környezet, ugye Gábor erről beszélt sokat, melynek egyik eleme a menstruációs egészségbiztosítása, amiről ugye Bernadett beszélt, és a nők támogatása. És hogyha ugye Bernadett mutatott be jó gyakorlatokat plusz szabadnap biztosítására, ugye a menstruációs szabadság kapcsán, tudom, hogy kevésbé kutatott téma, de hogy mit gondolsz, megoldja a problémát? Igen? Most? Igen. Jó, köszönöm. Hát először is nézhetjük a másik oldalról, hogy mi lenne, ha nem lenne. Tehát, ami most van gyakorlatilag. Tehát azt nyilván, ha egyszer bevezetésre kerülne, annak a jó működése oldja meg a problémát. A jó működés viszont sok tényezős. Egyrészt a többi munkatárs, lásd, a mobbikon keresztül lehetetleníti a jó működést. Másrészt a munkáltató hozzáállása, mert arról már nem volt a dián szó, de a rossz munkáltatói gyakorlat nem csak szimplán a menstruáció kapcsán van meg, hanem a menstruációs szabadnap kapcsán is. Például fizikális bizonyíték igénylése arra, hogy az adott nő éppen ténylegesen menstruál-e. Erre is van per az ázsiai országok között, egy légitársaság kapcsán éppen, hogy a stewardess ki akarta venni, és akkor kérte, hogy akkor bizonyítsa, hogy ő tényleg menstruál. Tehát a megoldás az egyrészt a szabályozás, másrészt a hozzá kapcsolódó gyakorlat. Ha minden stimmel, lehet jó. De hát ezért tehát azt nem mondhatjuk, ha úgyse lesz tökéletes, akkor minek is kezdjük el, mert akkor ennyire a munkajogi szabályozás is értelmetlen, mert úgy is lesz hiba, büntető törvénykönyv ugyanúgy értelmetlen, mert úgy is lesz bűncselekmény. Tehát törekedni kell, emiatt azt mondom, hogy kell, hogy legyen ilyen szabályozás, igen.
Köszönöm, nem tudom, Gábor, szeretnél ehhez valamit hozzá? Igen, egyébként azt szeretném, hogy a másik dolog, ami sokkal nehezebb. Tehát szabályt hozni nagyon egyszerű. Tehát jó, a viszonylag egyszerű, tehát ahhoz képest, hogyha mondjuk az adatokat megnézzük, tehát lehet ilyen vagy olyan szabályt hozni, hiszen egyrészt érdekes volt, hogy tipikusan maszkulin típusú államok voltak felsorolva a diasoron, akik már szabályozták, hogy az ázsiai országok. Másrészt, ami a nehezebb, hogy ha van is szabály, az, hogy hogyan fogadja el maga a társadalmi közeg ezt a szabályt. Hogyan fogadja el a munkáltatói réteg ezt a szabályt. Mennyire veszi erőltetésnek, vagy az, hogy rájuk erőltették ezt az újabb gender dolgot, ezt az újabb női dolgot, és ugye itt mindig halljuk a pozitív diszkrimináció kifejezést, amit nekem feláll a szőr a hátamon ettől a kifejezéstől. Ugye egyrészt az előnyben részesítés kifejezés az, ami szerintem sokkal inkább ideillik, és az előnyben részesítésben benne van az, hogy ha azt sikerül elfogadtatni, hogy azért kap valaki plusz jogosítványt, plusz lehetőséget, és ezt az EBKTV is elmondja, az egyenlő bánásmódról szóló jogszabály, mert hogy az esélyegyenlőtlenség leküzdésére van erre szükség. Tehát, hogy a -1-ről, -2-ről indul, és nem ugyanonnan a nulláról, mint ahonnan a férfiak például ezen a területen, akkor ezt kellene elfogadtatni, hogy valaki azért kap plusz jogosítványt, hogy egyenlő feltételekkel indulhasson. És amíg ez nem sikerül, addig a szabályozás jó, hogy van, és el kell kezdeni, ebben teljes igazunk van, de hogy menet közben nem egyfajta szemléletformálásra is szükség lenne. Köszönöm. Nekem az jutott eszembe, miközben Bernadett szlájdjait néztem, a magyar gyakorlatoknál mindegyik 22-es, tehát Covid utáni. És akkor így hadd gondoljak abba bele, ugye, hogy az egészségügyi szociális terület kapott ilyen plusz Covid szabadságot a Covid után, ha jól emlékszem, 10 nap volt, amit 2 évig lehetett valahogy kivenni. És most azt hadd kössem hozzá, hogy a mi bölcsődei gyakorlatunkban, és nem akarom elvinni a témát, csak hogy így azt szeretném érzékeltetni, hogy talán könnyebben adnak most szabályozás, vagy a munkáltatás szintjén is plusz napszabadságokat, például a mi területünkön, mert kipróbált, tehát rájöttek, hogy ki lehet venni azt a éves szinten 5-10 plusz napot, mert egyébként mondjuk a szociális intézmények, a bölcsőde, oktatás bezár nyáron, tehát hogy megoldható. Mondjuk tudom, hogy nem erre a célra, mert hogy nem csak nyáron menstruálnak a nők, hanem ugye az egy másfajta ciklus mozgása, de hogy azért van más oldalról pozitív gyakorlat, és hogy akkor miért ne lehetne akár a szabályozás szintjén is ezzel, mint első lépés, mert azért mégis ez fajta első lépés, és így mindjárt kapcsolnék a következő kérdésemhez, hogy mit gondolunk, vagy mit gondoltok, hogy mi lehet a szabályozási környezet kialakítására, ha ezt vesszük, hogy a menstruációs szabadság az egy első lépés, hogy hol kellene ezt elkezdeni, akár a szakszervezeteknek, hogy milyen szinten, munkahelyi, ágazati, országos szint. Tehát, hogy mit gondoltok, hogy hol az az első hely, ahol lehet kopogtatni. Ugye láttunk itt jó példát önkormányzatok, ezek fővárosi önkormányzatok, még szerintem a színe is tök ugyanaz volt. A politikai vezető, nem nézte, én úgy, csak így egy szemtornával, az egyikben bizonytalan vagyok, úgyhogy így nem merek mérget venni, 22-es állapotra vonatkozóan, de érdemes lenne ezt is megvizsgálni. Szóval, hogy hol lenne ezt jó megkezdeni mondjuk nekünk, mint szakszervezeteknek ezt a munkát? Ha kezdhetem a választ, igen. Ha szakszervezeti szemből nézzük, vagy szemszögből ezt a menstruációs egészségtámogatást, látható, hogy egy dolog a szabad nap, mert akkor az kollektív szerződéskötési képességet igényel. Ugye ez már most leszűkíti a aktivizálható szakszervezetek körét, tehát ebből ilyen szempontból szélesebb körben gondolkodhatunk, például mosdókban tamponok, egyebek elhelyezése. Tehát, hogy a szakszervezetnek sokféle eszköz van a kezében, hogy támogassa a menstruáló munkavállalókat, és ennek egyik része a menstruációs szabadnap. Hogyha a kollektív alkú szintre már el tudunk jutni, tehát, hogy már van egy akarat a munkáltató oldalról, betehetjük ezt egy KS részbe, hát igazság szerint ez nagyon egyrészt ágazattól is függ, hogy kezdhetjük-e onnan. Tehát, hogy ez nagyon a célközönség és az ott lévő szereplők hajlandósága az, ami meghatározza, és ugye itt sokszor nézhetjük a vezetőknek a hozzáállását, hogy gondolkodhatunk-e ilyen szinten, mert hogyha már egy ágazati kollektív szerződésbe betettük, akkor az már előirányozza, hogy az már akkor meg fog jelenni szinte társadalmi szinten az összes érintett munkavállalónál.
Munkahelyi szinten mindenképpen érdemes ezt felvetni, hiszen az ilyen apróbb gesztusokkal, támogatásokkal, vagy például, hogyha van a munkáltatónak egy egészségbiztosítási csomagja, akkor abba tegye bele igenis a női nőgyógyászati vizsgálatokat, mert az se feltétlenül mindig van benne, tehát nagyon sok módon lehet elgondolkodni. És a jogalkotás megindítása meg amiatt nem hülyeség, mert nagyon sok munkahelyen munkáltatóval szemben ezt elő se lehetne hozni, vagy éppen mert a szakszervezeti vezetőnek ez eszébe se jut, mert ő is sokszor férfi. Tehát a jogalkotás meg egy felülről jövő presszióval tudhat segíteni az ügyben. Úgyhogy ez lenne a legjobb, ha minden szint aktivizálódna. Aztán meg ahol lehet. Köszönöm, Gábor, esetleg vitatod a minden szint? Annyiban nem vitatom egyáltalán, csak ugye az ágazati kollektív szerződés, ez a mesebeli kategória nekem, tehát ugye talán egy darab, ha létezik, még az egy darab, ugye az ágazati párbeszéd megállapító bizottság, illetőleg hát az egyfő, ugye az eltés kollega, aki ezt vizsgálta annó, tehát ő is azt mondta, hogy tehát konkrétan ez egy nehezebb probléma. Én azt mondom, hogy az első eredmények talán, ahogy így láttuk egyébként, és nem véletlen, hogy a helyi szinteken indult el itt az önkormányzati cégeknél, a munkahelyi szint. Tehát az szerintem az első, ahol a legfontosabb, és talán, hogyha kellő szintű vagy kellő számú munkahelyi szakszervezet eléri azt, hogy a kollektív szerződésbe be lehessen ezt vinni, akkor azt tud egy olyat generálni, amely már akár ágazati szintre is kihatással van. És ugye, igen, amit Bernadett is mondott, hogy először ugye a szakszervezet esetében is, de szerintem ezt a bértranszparenciás konferencián is beszéltük, egy picit ilyen átkapcsolás kell a szakszervezeteknek is, hogy ilyen férfi üzemmódból ott is egy picit átváltsanak női üzemmódba, még akkor is, hogyha sokkal nagyobb a fogadókészség erre a témára, mint ahogy most is itt vagyunk, tehát ez egy nagyon jó kezdet, és tipikusan ugye ott is a munkahelyi szinten, hogy eszükbe jusson egyáltalán, és akkor onnan egy következő lépésként tudunk menni a magasabb szintekre, ha már ez bevett gyakorlat, de hát ugye a jogalkotó is ugye maszkulin gondolkodásmóddal rendelkezik, tehát ugye hát elhangzott az, hogy nőügyekkel nem foglalkoznak, tehát, és ez sajnos ez beleesik ebbe a körbe. Köszönöm. Igen, ágazati kollektív szerződés és közszféra, jelenleg KIT hatálya alatt nem lehet kollektív szerződést kötni. Ez az én egyik nünükém, amit mindenhol elmondok, ahol engem megkérdeznek KS ügyben, ágazati KS ügyben naplánál. Tehát kikerült 2012 új MT hatályba lépésével a KIT-ből az ágazati kollektív szerződés kötésének lehetősége is, jogilag, ha lenne is, gond lenne, hogy ki a partner, de hát jussunk el odáig, tehát most még a jogi alap sincs meg. Na hát akkor nézzük meg a munkaadói oldalt, hogy mit gondoltok, hogy hogyan lehetnének rávehetők a munkáltatók, hogy támogató közeget nyújtsanak. Ha nincs szakszervezet, akkor a dolgozók közösségének, ha pedig van szakszervezet, akkor szerintetek mivel lehet őket meggyőzni, hogy miért adjon plusz nap szabadságot, vagy miért biztosítson bármit is, ami mondjuk a női reprodukciós egészséget támogatja. Azon felül, ha van olyan kémiai vagy sugárzó ártalom, amivel el lehet menni a felügyelőséghez, bemószerolni, és jó kimegy a hatóság, hogy ne csak a szankció eszközét próbáljuk meg megkeresni, hanem a motivációs lehetőségeket. Gábor, most ezt kezdtem el, mindig én kezdek, legyen egyenlő. Az én hangom mélyebb, igen. Egyébként úgy gondolom, hogy az kell a munkáltatóknak, tehát nem csak a nyomasztás kell, mert ha csak nyomasztás van, akkor az alapvető tiltakozás elő fog jönni, hogy még egy gond, és akkor ugye, amit el szoktam mondani a hallgatóknak is, hogy azért számoljanak egy állásinterjún, hogy kapásban nem a nulláról indulnak, mert már elő prekoncepciói lesznek a munkáltatónak, nemi alapon. És hogyha még ezt a dolgot is előtérbe hozzuk, ezt a menstruációs dolgot, vagy éppen a reprodukciós más területét, az, ahogy elhangzott a veszélyeknél is, hogy ez akár a foglalkoztatás negatívan befolyásolhatja, de alapvetően az kellene, hogy a munkáltatókat ráébreszteni arra, hogy ez miért jó nekik, hogy ezzel a kérdéssel foglalkoznak. Hogy ez milyen hasznokkal jár például, hogy egyébként egy elégedett munkavállalói réteg azért az nagyobb stabilitást ad a vállalkozásnak, nagyobb stabilitást ad a cégnek. A munkáltatói brandépítés szempontjából sem mindegy, hogy egyébként ugye most már a munkáltatók is versenyeznek a munkavállalókért, azért a maroknyi használható munkavállalóért, aki most így a magyar munkaerőpiacon kering össze-vissza.
És éppen ezért én azt mondanám, hogy itt is a szemléletformálás lenne a legmegfelelőbb, hogy persze kell mindenféleképpen a szabályozás a megfelelő garanciákkal, amit mindig tökéletesíteni kell majd, hiszen az is fog változni, vagy kiderül, hogy mi a gyermekbetegsége annak a szabályozásnak, mi az, ami nem működik. Lesznek potyautasok a rendszerben, aki bemondásra fogja azt mondani, hogy most ne kelljen bemenni, biztos ilyen is lesz, mint hogy minden rendszerben van. De hogy alapvetően ehhez kapcsolódóan szükség van arra, hogy a munkáltatóknak a szemléletformálása megkezdődjön, hogy ez miért jó neki. És ez ugyanúgy vonatkozik az állam saját magára is, hogy a saját magának a szemléletformálása is szükség lenne, hogy felismerje azt, hogy igen, egy olyan szervezetrendszert irányít, amelyben zömében nők dolgoznak. És hogy ha azt akarja, hogy hatékonyan működjön, akkor figyelembe kell venni az igényeket. Köszönöm, Bernadett. Igen, abszolút egyetértek, viszont hozzátenném, hogy a riogatás sem árt. Sokszor az lesz az utolsó ütés egy ilyen folyamatban, és ennek van is tudományos alapja, ahogy az már elhangzott, hogy szabályozáshoz statisztika kell, hát valószínűleg a munkáltatót is sokszor így tudjuk meggyőzni. Van erre Söp és munkatársai, ők azt hiszem dán kutatók voltak, illetve vannak még a mai napig, hál' Istennek, kimutatták, hogy költségesebb az, hogyha benn marad dolgozni rosszul lét mellett, mint az a néhány szabad nap. Tehát a munkáltatói oldalról az a napi szintű termelékenységkiesés, megnövekedett hibázási faktor és egyebek több hátrányt okoznak, pénzügyi hátrányt, mint az a néhány konkrét díjazással ellátott szabad nap kiadása. Úgyhogy amellett, hogy vannak előnyök, úgy elkerült hátrányok is. Igen, tehát szükséges a motiváció, és szükséges a riogatás, és így a hatósági eszközök. Én is így gondolom. Én emlékszem arra, amikor pályakezdő 3 műszakos ápolónő koromban állásinterjúra jelentkeztem, és az ottani ápolási igazgató, aki nő volt történetesen, így azonnal megkérdeztetem, hogy és mikor akarsz gyereket szülni, Viki? Tehát, hogy így, és egyébként ez így nem nagyon változott az elmúlt időszakban, az a baj, tehát, hogy ugyan van már azóta egyenlő bánásmód hatóság, meg nem lehet ilyeneket megkérdezni papíron, de ha a szívünkre tesszünk a kezünket, és megkérdezzük a szomszédasszonyt, biztosan van ilyen tapasztalata az életből, és azért láttam itt is bólogatásokat a teremben. Na nézzük az állam oldaláról ezt a kérdést, hogy mondjuk éppen választási év is van pekhünkre, vagy nem pekhünkre, nem is tudom már, hogyan közelítsem meg ezt a kérdést, de hogy hogyan lehetne rávenni az államot, mit gondoltok arra, hogy szabályozóként fellépjen. És ugye egy generális szabályra van, mert ugye mindig vannak a részlekérdés, oké, de ki fizeti a révészt? Ugye itt van TB-re gyakorlat. Igen. Szeretné ezt az állami TB formájában megfizetni, ami most már itt nálunk nem is járulék, hanem adóként van, ugye levonva a bérből, szóval, hogy mit gondoltok az állam kapcsán, hogy hogyan lehetne az államot rávenni arra, hogy szabályozóként fellépjen? Jó, akkor köszönöm. Hát igazság szerint, ha csak most az európai állam meg a magyar állam agyában gondolkodunk, már az európai is hoz egy példát, hogy azért ott a spanyol és a portugál se volt egy egyszerű fáklyás menet, hogy azt megoldják, hogy az bekerüljön a szabályozásba, erről azok a kollégák tudnának igazán áthatóan mesélni, de én is csak annyit hallottam, hogy azért sok-sok megelőző tárgyalás kellett. És az például egy érv lehet egy költségektől félő államnak, hogy a spanyol, ami már azért 3 éves, tehát már nem, mint a portugál 2025, azt hiszem május vagy június volt a behozatala, hanem 2022, ott már azért vannak adatok. És én együttműködök egy spanyol kollégával, ezek a jelentések egyébként nincsenek még fönt angolul, vagy amikor még kerestük, akkor még csak spanyolul voltak meg, tehát ilyen szempontból tudom biztosan állítani, hogy nem volt olyan mértékű, egy év alatt 1500 alkalommal lett igénybe véve. Ez nem mondja meg pontosan hány fő vette igénybe, de látható, hogy volt igénybe véve, tehát nem az, hogy visszatartott annyira a stigma, hogy nem vették igénybe, tehát volt rá szükség. 2, nem volt olyan mértékű hullám, hogy ez egy szabad nap, és akkor extra plusz egy hét vakáció, mert ugye ezek a szabályozások egyébként úgy vannak kialakítva, hogy nem lehet összevonni. Tehát, hogy az havi 1 nap nem úgy van, hogy akkor most összehalmozom, és akkor decemberben plusz egy síszünet, hanem
hanem konkrétan ez nem kumulálható, havi egy nap, és így működik. Tehát van rá példa, hogy nem lesz államcsőd amiatt, hogyha valaki behozza ezt a szabályozást. Ez már egy pozitív ér, ami megmutatja, de az EU, ahogy Gábor is hozta a 26-as jelentést, foglalkozik a nemek közötti egyenlőséggel, és már így birtokomban van, még nem publikálták az Eurostatnak egy olyan kérdőívét, amiben már arra is kitérnek a munkakörülmények kapcsán, hogy a menstruáció és menopauza hogyan lett átélve a munkahelyen. Tehát ebből is látható, hogy ha alulról meg oldalról jövő nyomás is van egy államon, hogy azért mutassa, hogy ő például, és akkor itt most átérve, hogy milyen érveket mondhat, amivel jóvá hagyatja ezt a választópolgáraival, a családtámogatást is megvalósítja ezzel, hiszen a reprodukciós egészség előfeltétele annak, hogy egy nő gyereket szülhessen, ahogy a példákból is elhangzott, tehát hogy egy figyelembe nem vett menstruációs rosszulét meddőségbe torkolhat egy hosszú évek során, vagy egy nőgyógyász nem megkeresése, ami egyébként egy fontos ellenérv a szakorvosi igazolás ellen, mert nagyon sokan nem férnek hozzá ehhez a szolgáltatáshoz. De ez tényleg már nagyon részletkérdés. Tehát ebből is látszik, hogy az államnak egyrészt jóvá hagyatni könnyen tudja a családtámogatásokon keresztül, ami mai nap is egy elismert érték, és remélhetőleg később is ugyanez lesz, hogy elismert érték lesz a családok támogatása, és ezen kívül oldalirányú és felülről jövő nyomás is van, mert pláne az ILO meg az ENSZ részéről, mert mondom, a menstruációs egészség, ez egy ILO-s és WHO-s fogalom, és az ottani aktivisták nyomják, tehát van rá nyomás az állam részéről, és láthat benne pozitívumokat is, lásd, esetleg egy gyerekszám növekedés. Köszönöm, Gábor. Igen, ezzel teljesen egyetértek, amit Bernadett mondott, viszont ami a fontos tényező, hogy mi az államnak a nőkhöz való viszonya. És ez az, amiről szerintem érdemes még beszélni, hogy nem kell nagyon messzire menni, mindenki látja a plakátokat, bármit, kommunikációt hallgat, hogy a nőkről való gondolkodás hogyan alakul ma Magyarországon, ha a magyar példát vesszük. És ahogy látom abban a kontextusban, ahogy most akár a családpolitikát megfogalmazzák, abba ez nem fér bele most jelenleg, holott egyébként a jogalkotó a saját érvrendszere szerint meggyőzhető lenne a reprodukciós egészség, hiszen ugye az az egyik legnagyobb pánik, hogy fogy a magyar, tehát úristen 9,5 millióan vagyunk már csak, ugye a korábbi 10-hez képest, ugye, és erre hivatkozással alakította ki azt a fajta, jobb helyen nevezik családtámogatási rendszert, az újabb modelleket, az újabb ellátásokat, hogy csak ne fogjon a gyerek, hiszen azért van a csok, azért van a babaváró, amelyben egyfajta presszionalizált gyermekvállalás jelentkezik meg, de pont az alapvető okokban nem gondolkodik, hogy az egészséggel kellene foglalkozni, azt kellene támogatni, hiszen hogyha több születésszámot akar, akkor nem feltétlenül ajtóban, ablakban, házméretben kellene megadni a paramétereket a gyermekvállaláshoz, hanem alapvetően abban, hogy olyan biztosítást ad, hogy munka-magánélet összhangjának akár a lelki egészség, testi egészséghez kapcsolódó plusz juttatások vagy ellátások, amelyek önmagukban is eredményezik azt a fajta születésszámot, amit vizionalizál, vagy amivel mondjuk úgy, hogy nem esik akkora pánikba, hogy úristen elfogyunk. Tehát természetes folyamat a népességcsökkenés, de azért alapvetően úgy gondolom, hogy a családpolitikát ilyen szempontból ezt össze lehet kötni ezzel az egészséggel, a reprodukciós egészséggel, a lelki egészséggel és a munka-magánélet összhangjával, és egy sokkal gyümölcsözőbb verzió. Ha erről meg lehetne győzni a jogalkotót, hogy ez lényegében haszon, és nem biztos, hogy akkora költség, hanem hogy ez egy olyan visszatérő költség, amely, hogyha emelkedik a születésszám, akkor több potenciális adózót hoz, és több lehetőséget, akkor, de hát ez hosszú távú gondolkodás kellene. Az meg általában nincs. Ez egy jó végszó volt itt most nekünk, azt gondolom a kerekasztalnál, a hosszú távú gondolkodás, ami mindig hiányzik. De hát, ahogy említettem, választás évében vagyunk, nem lehet tudni, hogy ki fog kormányozni, és nekünk meg a mindenkori szakszervezeteknek az a dolgunk, hogy a mindenkori kormánnyal tárgyaljunk, és megpróbáljuk asztalon tartani az ügyet és a témát, és nem engedni, hogy a bal alsó 3-as fiókba bekerüljön, és ott is ragadjon. Edith, parancsolj! Köszönöm szépen. Nagyon sok hasznos információ mellett nekem beült egy gondolat a Bernadettől,
mégpedig az, hogy fegyelmezd magad, tűrd és csináld. Lehet, hogy nem idézlek pontosan, de úgy nagyjából a lényeget szerintem kimondtam. És ugye itt ülnek hallgatók, fiatalok, és ténylegesen én azt érzem, hogy a nők sokszor ebben a mentalitásban nevelődnek, nem csak a munkahelyeken, hanem ahogy bekerülnek közintézményekbe, és tényleg ebben a mentalitásban növünk föl, hogy ezekről nem beszélünk, viseld, csináld, és szerintem ezen érdemes változtatni, főleg az itt ülő fiataloknak, hogy ez ne így legyen, hanem hogy merjünk gondolatokat felvállalni, merjünk kimondani olyan dolgokat, amiről eddig úgy gondoltuk, hogy tabuk, vagy nem illik, nem szabad róla beszélni, és itt egy gondolati párhuzamot vonnék a bértranszparencia irányelvhez kapcsolódóan is, hogy ugye arra is az jellemző, hogy nem beszélünk arról, hogy mennyit keresünk, mennyi a fizetésünk, hanem hogy merjenek felvállalni tényleg minden olyan gondolatot, ami nem csak a munkahelyi jólétről, hanem az általános jólétről is szól. A másik pedig, ami bennem van, egy ilyen általános ambivalencia, hogy eddig nagyon sok rendezvényünk, meg témánk arról szólt, hogy legyenek ez az egyenlőség, hogy mindenben legyenek a nők egyenlőek a férfiakkal, és tényleg írtsunk ki minden olyat, amiben különbözőség van. És most pedig ugye arról esett nagyon-nagyon sok szó, hogy viszont nem vagyunk azonosak. És még én ezt viszem a mai napon magammal, hogy levetkőzöm ezt, hogy már pedig itt az alapelv, hogy tűrjünk és csináljuk, hogy ott van mellett, hogy nem nincs erre szükség, mert hogy nem vagyunk azonosak. Tehát, hogy számomra ez egy nagyon fontos érv volt, közvetlenül a bevezetődben, hogy az egyenlőség még nem az egy azonosságról szól. És én most nem tudok neked, Gábor, jogszabályt idézni, de majd utána nézek szünetben. Én úgy tudom, hogy a munkavédelmi törvény is foglalkozik, és az MT-nek is az 52-es talán szakasza ezzel a pszichés jóléttel a munkahelyeken. Hogy még talán ezt érdemes, majd megnézzük a rendezvény után, hogy pontosan ez miről szól. Tehát, hogy van arra szabályozás, hogy a pszichés jólét, tehát hogy egy munkavállalónak kötelessége úgy viselkedni a munkahelyén, hogy tiszteletben tartsa az emberi méltóságát a munkatársainak. Tehát szerintem még ezen a vonalon is érdemes tapogatózni az érveli. Nem tudom, hogy a közszférában, és abban a számomra átláthatatlan mindenféle jogviszonyban, amit itt felvázoltál, hogy van, de hogy mindenképpen ez az irány is szerintem egy érdekes és értékes vonal lehet. Nagyon szépen köszönöm. Én nem akartam zárszót tartani, úgyhogy még nyitva van. Köszönjük Editnek, hogy megosztotta velünk, hogy milyen gondolatot visz a rendezvényről haza. És akkor én így Balázs nekem nagyon szigorúan integet, hogy zárnom kellene, de ha véletlen a fiatal hallgatók közül valaki szeretne hozzászólni. Nem fiatal és nem hallgató, de hát elnök urat, Csóti Csaba, Szakszetek Együttműködési Fórum elnökének adja. Jó, hát igen, ha Edit nem mondja, akkor nem jelentkezek, szóval nem fiatalként, de akkor nagyon röviden nem zárszónak, mert ez a levezető asszony feladata. De ugye, hát én nagyon szépen köszönöm az előadóinknak az előadást, és amíg itt hallgattam, addig az jutott eszemben, hogy olyan dolgot hallottam, amit egyébként a Miskolci Egyetem jogi karának oktatóitól már volt alkalmam egyszer-kétszer, ugye itt ül a Mélypatai Gábortól is, de most úgy összeállt. Hát azért ez egy ilyen progresszív kritikai jogelmélet tulajdonképpen, amit hallottunk. És ez egy nagyon fontos dolog a szakszervezetek számára. A fiatalabb kollégáknak egyrészt ajánlom figyelmébe, hogy nem sok ilyen van Magyarországon. Ezt azért érdemes megbecsülni, a szakszervezeteknek meg szüksége is van rá. Mert hogy egyéb iránt a jogvászok és a jogász társadalom többsége, ezt nem elítélőleg mondom, csak megállapításként, az éppen fennálló társadalmi rend alapjait jelentő
jognak a betartatására, és annak esetleg egy ilyen finom hangolására szerződik. Az a fajta kritikai attitűd, amit itt a két előadótól hallottunk, az nagyon ritka, és nagyon nagy szükség lenne rá. Azért, hogy egyáltalán a társadalmi változásokat különböző szervezetek, például a szakszervezetek el tudják indítani. Mert nagyon könnyű, és ezért mondtam, hogy Edittől jött a gondolat azt mondani, hogy legyen nemek közötti egyenlőség, meg legyen társadalmi egyenlőség, meg mindenki egyenlő, a jogász hallgatók tudják, hogy a jog előtt mindenki egyenlő, azon túl ugye nem. De hát a szakszervezetek, azok nem feltétlenül az egyenlőségre, bocsánat, nem is a szakszervezetek, a munkásmozgalom, aminek örökösei a szakszervezetek, az nem feltétlenül az egyenlőségre szerveződtek, hanem a felszabadításra. Amit a magyar népnyelv nagyon egyszerűen fogalmaz meg, hogy azonos lehessen mindenki önmagával. Amiket itt hallottunk előadásokat, azok erről beszélnek. Amikor ugye azt hallottuk, hogy az egyenlőtlenségek kiegyenlítése, még elhangzott a Gábor által nem szeretett pozitív diszkrimináció kifejezés is, ezek nem egyenlőtlenségek, ezek az egyénnek a felszabadítása, hogy megélhesse saját magát, és ugye a mai előadás központi témájaként ugye a nőknek az önmagukká válásának a segítését jelenti, hogy ne csak otthon a 4 fal között lehessenek önmaguk, ha lehetnek, hanem az élet nagy részét sajnálatos módon kitevő munkahelyi tartózkodáskor vagy munkavégzés során is. Úgyhogy ez egy nagyon jó és gondolatébresztő előadás volt, én azt hiszem. Én köszönöm szépen, és akkor az egyenlőségen kívül visszahoznék egy ilyen manapság nem divatos fogalmat, mert hogy erre utaltak mind a 3 előadónk, hogy hát bizony itt az egyén felszabadításáról van szó, mert hogy ezzel még mindig mindannyian adósak vagyunk, és ez a szakszervezetek számára egy nagyon szép feladat, és nagyon jó érték, elkötelezettség, úgyhogy én köszönöm szépen. És nem zárszó volt, külön kijelentem. Köszönöm, akkor az zárszó most már tényleg az enyém lesz. Én nagyon köszönöm először is Németh Editnek, a Friedrich Ebert Stiftung alapítvány képviselőinek, hogy segítségünk volt abban, hogy ezt a rendezvényt itt megszervezhetjük. És nagyon szépen köszönöm dr. Solymosi Szekered Bernadettnek a kutatását, amit ide tudtunk hozni az asztalra, és tudtunk róla beszélni tulajdonképpen, és az előadását is. Ahogy nagyon köszönöm dr. Mély Pataki Gábornak is a speciális érzékenyítését így a közszférára, így a lelki dolgokra. Én a magam részéről nagyon sok mindent viszek haza magammal, és azon gondolkodtam, hogy a mi 5 napos rekreációs, szabadságos, kollektív szerződéses, tárgyalásos dolgaink közé egy tök női munkahelyen hogyan férne még bele 1-2 nap menstruációs szabadság kérdésköre. És meg kell mondjam, ott női vezetők vannak a bölcsődei területen, tehát lehet, hogy lesz rá, lehet, hogy tudunk majd zászlós hajó példákat mondani, de én a magam részéről biztos, hogy kísérletet fogok tenni arra, hogy helyi szinten próbáljunk ebbe előre menni. Így a SZEF tekintetében és a SZEF szintjén azt tudom mondani, hogy ágazati érdekegyeztetésben kevésbé, a közszolgálati országos, ahogy meglátjuk, ki fog a kormányzati oldalon, a partner oldalon ülni, mert akkor tudunk ebben hatékonyan együttműködni, ha van fogadókészség a másik oldalon, bármilyen javaslatra is, de a témát az asztalon tartjuk, és így előremutatóan talán azzal zárom, amivel kezdtem is, hogy októberben a Tisztes Munka Világnapján folytatni fogjuk, Bernadett is utalt rá az előadására, és akkor már azt hiszem menopauza, már rák, és minden olyan kérdéskör, amihez tartozik a nők reprodukciós egészségéhez. Én nagyon szépen köszönöm a Miskolci Egyetemnek is a támogatást, a helyszínt, és mindenkinek, aki közreműködött a mai rendezvényünk megvalósításában, és a hallgatóságnak is a részvételt. És én azt szeretném kérni, ha csak egy jó mondatot elvisztek és elmondjátok másoknak, akkor már előrébb vagyunk, és én úgy tudom, hogy ez visszanézhető lesz majd felvételen, úgyhogy kérlek segítsetek majd minket abban, hogy minél több mindenkihez eljusson a rendezvény üzenete, akár azzal, hogy végignézheti az egészet saját maga, és levonhatja a következtetéseit, vagy mondjátok el, hogy ez a téma miért fontos most nekünk, és miért vagyunk az első lépésekben, és ebben csak úgy lesz építkezés, ha minél többen
érzik ennek az ügynek a fontosságát, és beszélnek róla, és mellé állnak. Köszönöm szépen a figyelmet.